Oha. Hát van egy ilyen lógó, vagy ilyen patt helyzeted, vagy inkább mondom, ilyen stagnáló helyzeted, és mint hogyha keresnéd belőle a kiútat. Ez annyira általános, hogy ezt szerintem megkeresheted, hogy milyen területedre is vonatkozik, és ami jelenleg foglalkoztat, jó? Valakinek lehet a munka, valakinek a szerelem, miért nem mozog, vagy miért nem jön már a régi, vagy mikor tudok már ebből a régiből kiszállni. Meddig tart ez az állapot, még meddig tart, még meddig lógok, még meddig maradok még beteg, jó? Mikor jön már az az új, mikor jön már az a megoldás, mikor tudok ebből az állapotból végre kimászni, mikor tud esetleg az univerzum kirógni, még mi a jó Isten az, amit nem vettem észre, még mi a francot kellene itt észrevennem. Jó, tehát már ilyen türelmetlenség, kicsit már olyan nem is düh, de amikor így már így felpaprikáznak. Ja. Mint most a kutyukámat, akint is sétálok. Az is egy agresszív kis pruttyóvá válik, ha valakit meglát kint sétálni az ablak előtt. Na jó, úgyhogy reméljük, hogy ez a hang majd így elcsittul, és reméljük akkor, hogy benned is ez a hang majd el fog csittulni, mert lesznek itt olyanok közületek, amikor rájöttök, hogy hát ennek nincs értelme, vagy minek rohanok ki, vagy minek vagyok türelmetlen, hát úgysem, csak bevonzom a negatívat, vagy csak csökkentem ezzel a frekvenciám, rezgésszinten, ott szokták mondani a kártyások. Jó, tehát így fogsz majd ehhez hozzáállni, hogy majd így lenyugszol, vagy valaki le fog nyugtatni. De az nem jelenti, hogy a szituációt meg lesz oldva. Úgyhogy megoldatlan marad, és ebben a tévhitben maradsz. Hogy egyszerűen még mindig nem tudsz valamire rájönni, vagy nem jött el a megfelelő idő, nem jött meg az a bizonyos info, és te meg vársz, és nem tudod, és nem érted, hogy még meddig, és miért. Ja. Mondom, hogy az látod, hogy még feszültebbé teheti a mindennapjaidat. Még mivel nézel szembe, mivel hogy van itt egy ilyen fő, aggasztó, belül ilyen nyomasztó energia, szerintem úgy mondhatom, hogy ez a, nevezzük úgy a beállítottság, ez ami téged nem a fő dolog, hanem ez az a fő, ami miatt te mondjuk rá olyan paprikásabb vagy, ilyen a hangulatod, jobban kirohansz, esetleg veszekedésbe így belekezdhetsz, ilyen provokatéres energetikád lehet, ezt nyilván mások is már érzékelni fogják, meg te meg tudatod is velük, tehát nem is nagyon kell megvárni, és bele is állsz ilyen kisebb-nagyobb harcokba, konfliktusokba, mert nem bírsz magaddal. Nem bírod már azt a türelmetlenséget, nem bírod a türelmet, hogy türelmes légy, akkor így, de jól mondtam, csak nem biztos, hogy azt akartam, de jól mondtam ki, jó? Arra gondoltam, hogy nem bírod azt a várakozást, meg már az agyadra megy valamivel kapcsolatosan, mindenkinek tudja, hogy milyen áll itt, jó? Milyen sztorid áll, vagy esetleg mennyi, jó? Mert lehet, hogy sokkal több van ott. És minthogyha itt nem tudsz rájönni, és érzed, hogy vagy nem jött meg az idő, és azért mondod, hogy már szeptember már haza az energia, vagy már még mindig nem, vagy még már mikor jön. Tudod, amikor tényleg ott van ilyen bolygóállás, meg olyan, meg kell várni, hogy elmúljon, például a mostani, nem is tudom melyikre mondták, ami szűzben, majd valami, a fenébe, hát elfelejtettem, mindegy, hogy fél évig fog szólni, akkor úristen, már megint meddig fogok ebben lógni. Jó, tehát ez mind itt van nektek, és kiadjátok ezt a belső feszültséget, és hát nem mondom, hogy valakit agyonvertek, de azért keményebben fogtok velük bánni. Ez lehet a kutyád, macskád, gyereked, ez lehet a partnered, szerelmed, munkaterületen, vagy pedig azok az emberek. Tök mindegy, hogy ki. Jó, tök mindegy, ez mindenki megkapja. De mert próbálod levezetni valakin, vagy valamin. És olyan nem tudsz azzal mit csinálni, kezdeni. Megpróbálhatod esetleg fitkóba kiadni, de ha futnál is, én úgy látom, hogy püföksz, tehát az a fajta belső tűz nem enyhül, hanem jó, nem még mérgesebbé tudna váltani egy fizikai aktivita.
De valakinek a fitness az most jó, de én úgy látom, hogy több fajta, mi az a sztrój? Több fajta gépezetet, ha kipróbálsz, egyedül vagy, és ott morogsz orrod alatt, és hogy megy a klíma, vagy valami hidegebb van, az egy picit tudna rajtad segíteni, de hát legalább 4 órát ott kellene lenned. Ha nincs annyi időd, akkor nyilván hát egy fél órás, 1 órás séta, meg futás, meg mondjuk kutyasétáltatás, ez még jobban felhoz téged, tehát ez nem fog rajtad segíteni. Ami segítene fizikailag hosszú, amit mondtam, akár pár órás, esetleg az a fajta aktivita, ami mondjuk rá, hogy egy kicsit kiegyensúlyoztassa. De nálad csak kicsit, mert akkora, annyi van benned, jó? Még szex sem lenne elég, csak szólok. És akkor bele fogod tenni a cselekvésbe azt a... Például valahol nincs cselekvés, akkor másban pedig túlzott lesz. Jó, tehát ott érzed közben a háttérben a állás, valahol meg túl fogod hajszolni magad, túlhajszolod azt a szitut, vagy túlnyomod. Jó, tehát megint csak belül nyomás lesz, valami teljesen más dolog miatt, kívül pedig túlnyomod az egészet, túlhajszolod. Lehetnek itt ez miatt vállások, pottyanások, hát betegségek, esetleg gyulladások, fejfájásoktól kezdve, migréntől kezdve, szívritmus, zavar, vagy valami ilyesminek mondják, akkor a tüdő, mi van, az infekciót is érzékelek valakinél, amikor agyba kevés oxigén jut, olyan is lehet, ájuldozások, szédülések, hány inger akár, főleg ha üres gyomrot érzek itt valakinél. Ez mind a hangulatod miatt fog történni, és az a belső energia, az a belső tüzed, az úgy lángol, hogy füstölsz, és nem jól tudod, és nem jó helyre irányítod, nem jól manipulálod, nem jó helyre irányítod. És akkor így lángol meg, tüzel minden, és úgy néz ki aztán a körülötted lévő is. És fogd fel úgy, hogy a kapcsolataid is, mivel hogy kapnak mások, úgy is fognak akkor reagálni, meg hozzád állni. Úgyhogy ezzel a viselkedéssel nagyon sok minden negatívat hozhatsz létre, és nagyon sok minden rosszra is fordulhat. Ezt akartam vele mondani. Jó? Úgyhogy... ezzel fog szembenézni, meg szembesülni akár, inkább úgy mondom, hogy mivel, hogy bent itt van ez a dolgod, jó, ezzel is szembe fogsz nézni, pluszban neked ez, ami külsőleg ez miatt fog kialakulni, és így fogod ezt kikommunikálni, és akkor a körülötted lévő világod is ilyen feszült lesz, konfliktusos, heves, ilyen hirteleni, túlnyomod a dolgokat, túlerőszakolod, és az bármire, akár mindenre. Lehet, hogy mindennel kapcsolatosan. Például csak simán, ha elmész postára valamit intézni, akkor csináljuk már, ha miért nem jön már, akkor panaszt beadok, akkor legyen szíves, gyorsabban tyukálja már bele azt a számítógépbe, nincs egész időm itt ülni, mint maga. Tudod, így, meg ezzel így provokálod azt a másikat, és az a másik meg majd, hát vagy nem, majd vagy visszaszól, vagy megmondja, tudja mit, akkor bezárom most számára a postát, és majd jöhet újra holnap, ha ennyire tetszik önnek ezt így oldani. Jó, úgyhogy azért vigyázz, mert azért pofon vághatnak érte. Nyilván nem fizikailag, és ugyanúgy, hogyha olyan, hogyha nagyobb a szád olyanokra, akik neked szívességet tennének, vagy segítenének, vagy például tanácsadót jól hát kiosztod, vagy a pszichológusodat, hát akkor kirúg onnan, nem? Hát megvan rá a joga, és neked fog még fellebb állni, hogy mi ez a viselkedés. Meg hol van itt a professzionalita. Hát és hol volt a tiéd? Azt fogod csak visszakapni, amit adsz. Úgyhogy azért vigyázz, jó? Na, úgyhogy ennyi lenne a kosnak. Na, akkor bika. Igen, most jössz te bika. Tehát akkor a bika mivel néz szembe most? Mi van itt számára? Ugye az a pár nap közeljövő. Mivel néz szembe a bika?
amit fontos itt közölni. Neked több minden. De látod, mind érme. Jó, nem minden, mert itt azért van több is, de azok a főlapok. Nyilván olyan dolgokkal kapcsolatos, amiben nem biztos, hogy tisztán látsz. Nincs olyan tudásod, kapacitásod jelenleg. Mert valamit... ide rakom, hogy ez a 2, mondjuk rá, hogy ehhez kapcsolódik, ehhez, jó? Bot, már megint kardok kötösöd. Én nem értem, de itt valahogy haragos energia van mindenki számára, vagy mi a jó Isten? Már a kos is olyan volt. Minden esetre te neked van itt egy olyan szituáció, amit nem jól látsz, és fogsz fel. Nem tudom, most mindenkinek beköszön a dühe, vagy egója, vagy mi a jó Isten. Nagyon fura. Na minden esetre nálad is az van, hogy te érzékeled valamivel kapcsolatosan a szerencsétlenséget. Nem. Inkább így mondom, hogy ez nem éri. Ezt nem érdemlem meg, és azt, hogy hát nem tudom, mint hogyha ilyen te lennél, te húznád a kevesebbet, nem éri, hogy viselkednek, nem éri például, hogy nem kapod meg azt a nem tudom mit. És pont az a lényeg, amit te ebben nem látsz, és nem fogsz fel, te látod rosszul a dolgokat. Nem az a másik, nem ők, meg nem a cég, meg stb. Te vagy itt félre. Jó? Te vagy itt félrevezetve, vagy te hiszel itt valamit rosszul. Nem látod jól az egészet, és úgy fordítod meg, hogy te legyél az a szegény, te vagy az, akinek kellene azt a jót például kapni, vagy megkapni azt a valamit, amiről tudod, hogy szó van. Vagy te vagy az áldozat. Jó, tehát itt bekapcsol valakinek ez a én vagyok az a szegényke, engem kell sajnálni, én szenvedtem el ezt, engem bántottak, nekem kell itt inkább siránkoznom, mint az másiknak. De ez mögött egy frusztráció, düh van, dühkirohanásod, amiben bekapcsol az a sérülésed, hogy én vagyok az a szegény szerencsétlen, engem kell sajnálni. Az a önsajnáltató programod. Jó, tehát az a szituáció lényegében a másik javára kellene, hogy menjen, és ha mondjuk rá pénzzel kapcsolatos, vagy hogy ki volt itt a bűnös, hát nem akarod ezt hallani, meg nyilván nem fogod ezt látni, de te. Úgyhogy ha itt valamit elrendeztek, úgyhogy mondjuk a másiknak adták a gyereket, vagy a másik többet fog kapni valamiben, vagy a másik kapott, te nem, az így volt helyes. És nem tudod belátni, nem tudod elfogadni, nyilván valami személyes, vagy saját problémád miatt. De van itt dolog, ami helyesen volt eldöntve, meg van, vagy meg valakinek, hogy lesz. Helyesen lesz itt kinyilvánítva valami, de a másik kapja meg azt a jót, az nem azt jelenti, hogy te megkapod azt a rosszat, vagy a kevesebbet, de te ezt így fogod fel. Itt pedig megint van nálad egy szegénység program, úgymond vesztes program. És ezért, amikor a másiknak jönne a jutalom, te automatikusan, akkor nekem a hiány jön, a mínuszban vagyok. Nekem rosszabb, nekem van kevesebb. Teljesen félre vagy. Jó? Nem szabad ezt így felfogni, mert ezzel erősíted azt a negatív programodat. A bőséghiány programát. Jó? Meg a pénzhiány. Ami mínuszba vagy benne, én így látlak, és ezekkel a dolgokkal, gondolatokkal, mondatokkal, stílusoddal, ezt a szegénységprogramot, a mínuszprogrammal még mélyebbre keríted önmagad. Tehát totálisan ásod a saját sírodat. Jó? Dühös vagy, hogy mi a jóisten te keresel benne, miközben másnak kellene ott lenni, de te teljesen jó helyen vagy. Mert ezt te alakítottad magadnak. És ha már ilyen gondolatod jönne, miért ástál sírt másnak? Miért akarod a másikat bántani?
Mert megérdemli? Mert dühös vagy? Mert bántottak? Látod? Már megint itt van bekapcsolt ez a rész. Úgyhogy vizsgáld meg önmagad. Ez az, amit nem látsz. És ezzel fogsz szembenézni. Meglátod a videót, lesznek olyanok közületek, hogy úristen, akkor én rossz ember vagyok. Vagy valamiben hibáztam. Ki szeretné ez nyitni a szemed? De lesznek olyanok közületek, akik csak ez még jobban feldühít. Jó? Azok akkor nem értek meg itt semmire, és nem is értettek meg semmit. Nem fog senki sajnálni az miatt. Sajnos ennyi volt a kapacitásod. Szerencsére lesznek olyanok, akik felfogják, és elkezdenek magukon dolgozni. Elkezdenek ezeken a programokon dolgozni. És ezt a vetést is, a mondani valót felfogjátok, és magatokat felfogjátok pozitívan. És igen, én változtatok, hogy jobb irányba haladjon az életem. Megpróbálom elfogadni azt a szituációt, eseményt, ami ott történt, vagy úgymond történik. Az joggal történt, annak az illetőnek joggal kapta azt a valamit, vagy maradt neki az a valami. Jó? Nem történt szerencsétlenség, semmi hiba. Megpróbálom ezt így felfogni és elfogadni. És dolgozom a többi rétegjeimen. Mert jobb életet akarok, és én tudom, hogy ezt megérdemlem. Úgyhogy aztán elkezdődik nagyon sokatoknak, egyiknek kihullanak, jó? Tehát ki is kapcsolták már most a videót, úgy érzem, már nincsenek itt. Az a többi pedig közületek áttér arra a pozitív, arra a bőség beprogramozása, újraprogramozása, de az a bőség áramlásra, vonalra, hullámra, na inkább hullámot inkább mondok, jó? És akkor ez itt nagyon jó, mert képesek lesztek akár meghallgatni más kritikáját, plusz tanácsát. Már nem fogjátok fel ezek között, hogy egyik negatív, másik pozitív. És hogyha valaki egy negatívat mond, akkor úristen, ez most lemondott, fúj, de rossz vagyok. Nem. Itt már szerencsére átbillentetek, és úgy fogjátok fel, hogy igen, ez is belesegít abba, hogy jobbá váljak, vagy hogy valamit itt lecseréljek, régit, vagy hogy valamiben megváltoztassam, nem tudom, például a véleményem, vagy a programom. Ez segít, plusz a tanács, nem Atya úristenezed azt az illetőt, hanem igen, van valami. Tehát nem 100% fogod azokat a tanácsokat is magadévá tenni, meg hogy az egy szentírás, hanem kiveszed belőle, átalakítod, ami neked jó, amit jelenleg be tudsz fogadni, és átnézed, hogy melyik a közülük az, amit meg tudsz tenni. Mire van erőd, energiád most, és képességed, és megteszed. Úgyhogy nagyon szép fejlődés lesz, jó? Úgyhogy ennyi lenne a bikának. Ja. Most jöhet az ikrek. Felkészültetek? Na megnézzük, mivel néztek szembe. Mi az, amit itt tudni érdemes az ikreknek? Mivel néznek itt szembe most jelenleg? Mi van itt nekik? Vagy közeljövő? Hát nektek mindig ördögöltök. Itt meg mi van? Királylány. Jó. Hát, mondhatom úgy akár egy szerelmi élet, vagy pedig valaki ki van itt tippelve nektek. Jó. Közben pedig egy kicsit ilyen van ennek is külön üzenete, meg nyilván közösen is. Úgyhogy hát lehet, hogy össze-vissza fogom mondani, mert most valahogy azok az energiák olyan nem tudom azt elmondani szavakba, de csak így ömlik. De nem a info, hanem azt nyilván a szavakba kell öntenem, jó? No,
akkor először, amit mondtam, ugye, olyan, mint amikor a saját, hát a démonoknak szoktuk nevezni, de a saját démonaitokkal fogtok így szembenézni, meg szembesültök olyan dolgokkal is, amik Jézus már ez bennem volt, ilyen negatív program, meg ilyen, Jézus Istenem, hát ez szörnyűség. Jó, de azért valami ilyen is, hogy amiről nem tudtatok, azt hát lesznek olyan dolgok is, hogy amire rájöttök, hogy úristen, én ilyen negatív vagyok ebben a területben. Hú, Atyaisten, hogy megnézem magadról egy videót, és hát ez én vagyok. Jó, tehát ez ilyen valami negatív spirál. Például úgy is mondhatom, hogy jó, nem mondok példát, inkább így mondom, hogy tényleg rájöttök, hogy nem, mintha nem lenne elég, hogy pluszban valami negatív dolgot vettetek észre magatokban. Jó? Ez lehet új negatív szokás. Jó? Például akartatok volna dolgozni, hát mondjuk rá, kimondok egy olyant, hogy cigi leszokni, akkor mondjuk rá leszokni hát én nem tudom, pornónézés, aztán mondjuk a harmadikat, 5-öt akartam kisorolni, de hát mivel megint nyilvános a videó, hát nem minden szavat itt mondhatok ki még felügyelet alatt áll a YouTube-om ezek miatt. Aztán még sorolhatnánk fel 5 ilyen dolgot, oké? Mindenki gondolja ki, hogy mi az. És azt helyett, hogy benne vagytok, dolgoztok ilyen olyasmi, hogy azt hiszitek, hogy dolgoztok, vagy dolgoznátok, hogy én ezt mondjuk rá megpróbálom feladni, megnézem, mi áll ez mögött. Ilyen theta healinget megpróbáltam, de hát valahogy még mégsem. Tehát nem teljesen mentél bele, meg neki, még csak ott van a fejedben, hogy mondjuk rá, hogy ezt jó lenne, meg ezt kellene, meg erre észrevettem ebből, hogy ez a bajom, tehát mondjuk még az a területet is kellene kezdeni, de nem vagy benne, nem csináltál semmit, nincs ott semmi konkrét, megfogható dolog. Jó? Végképp nem lehet szó változásról, még csak le sem merültél, kérlek. Jó? Még minden csak ott a fellegekben van, meg körülötted, meg olyan, hogy kicsit megkezdem, aztán majd folytatom, hát majd, nem tudom. Jó? És ilyenben benne voltok, hogy igyekeztek, de komolyan igyekeztek, de akkor is, hogyha lassabb, vagy nem nagyon működik, de igyekeztek. Én érzem azt az igyekezetet, és hogy mint hogyha úgymond dolgoztok az ügyön, de nyilván az nem igazi dolgozás, hanem olyan, hogy kapargatod a felületet, meg csak beszélsz róla, jó? És nincs benne az a önmunka, nincs benne a kemény munka, meg a mélység, ennyi. Most pedig olyan, hogy azt hiszitek, hogy például valamit sikerül itt végre pozitív irányba vinni, és észreveszitek, hogy még egyel több lett. Jézusom, lehet, hogy 2-vel. Hát ez szörnyű. Na például, amikor valaki le akar fogyni, mindenfélét már betanult, mondjuk rá már, az már teszi is a dolgát, rááll a mérlegre, hát és pár kilóval többet mutat. Hát és akkor ez totál felesleges az egész, hát ez az a csapkodás, az a feladás, szarok az egészre, olyan így pottyan, mint hogy ilyen pottyanó energia és ilyen, hát ennek sem értelme, hát én ezt nem értem. Jó? Úgyhogy ilyen fog megtörténni, vagy már lehet, hogy már rá is jöttél, hogy mik azok, de érzed, hogy mintha nem haladnál, vagy mintha körbe mennél. Beléptél valamilyen labirintba, te azt hitted, hogy jó irány, és most fogsz rájönni, hogy hát ahol ki kellett volna menni, valójában ott a kezdet. Ott léptél be. És ilyen sokba maradsz. A büdös francba. Na, ilyesmit fogsz mondani. Jó? Hogy a fenébe, hogy mi a fene történt? Hát én ezt nem értem. Megváltozott az időjárás, átpottyantem és más univerzumba. Vagy valami ugrás történt, vagy valami hirtelen, mi a fene történt? És akkor így ilyen nem fogod érteni. És akkor aztán majd rá fogsz jönni, hogy Jézus Mária, hát akkor még egy szarba kerültem. Az helyett, hogy egyből, hogy mondjuk rá, hogy kiussak egyből, belementem egy újba, és az meg még nagyobbnak tűnik. Hát én már nem értem. Tehát benne vagy egy ilyen, hát úgy mondom, hogy szarlabirintba.
No. Úgyhogy mondjuk rá, úgyis mondhatom, hogy mintha tényleg belekerülsz a még nagyobba. És nem fogod abszolút érteni az egészet. És akkor úgy fogsz hozzáállni, hogy nem fogod feladni, de én sóhajok ott lesznek, és olyan, hogy én ezt nem értem. Üljünk rá egy cigizzünk, gyújtsunk rá egyet, menjünk sorra, hagyjuk ezt az a diétát, vagy hagyjuk ezt a alkoholmentességet, meg a cigimentességet. Nincsenek értelme egyenlőre, hagyjuk úgy, majd változik ez. Majd lesz valami. Jó? Együnk meg egy jó nagy hamburgert, vagy egy lángost. Na, úgyhogy aztán végül úgy alakul, hogy zsávolj. Hogy maradsz abban, ami, meg marad neked az, amid, hát és még pluszra kaptál egy-kettőt. De ezt nem tudom, hogy miért, úgyhogy ne kérdezd. Jó lenne ezt is valahogy kianalizálni, de azt hiszem, hogy ha minél jobban akarsz valamit tudni, annál messzebbre kerülsz tőle. Úgyhogy tényleg itt vannak olyanok, hogy egyszerűen hadni kell úgy, fel kell adni. De nem az a teljes feladás, de majd valamikor visszatérsz ehhez, csak hát most jelenleg ez az irány nem épp a megfelelő volt, akkor most egy kicsit szünetelni kell ezt, jó? És ez lesz. A következő itt mondtam, hogy inkább olyan kapcsolatról lenne inkább szó, amikor van itt egy kiszemelted, és itt vannak azok a régi fajta félelmek, amik be fognak kapcsolni. Mert itt az ördögön inkább azokat a régi mintáidat érzem, amikor bekapcsolnak a régi mintáid, aztán már a legvégén lesz, hogy a régi gondolatforma, jó? Hogy megint ugyanazt fogod gondolni. Például, ha van itt úgy fogom mondani, hogy nő és férfiről fogok most beszélni, és mondjuk a képen a férfi lennél te, tök mindegy most mi vagy, mi néző, te leszel most az a férfi, és ott van az a nőcike ott fent, és te nőgyűlölő program, nőgyűlölő vagy. Oké? Tehát nem úgy, hogy annyira az vagy, hogy is mondjam, az a nő, meg az a feminista, vagy hogy mondjam, jó? Tehát kb. Így fordítsátok hát magatoknak, ha nő vagy, jó? Hogy azért ott van az a férfi program, férfi elleni program, a férfiben meg az a nő ellen, meg lehet, hogy úgy nőtt fel, lehet, hogy anyukája miatt van olyan programja, van olyan sérülése, és akkor olyan nő ellenes, vagy pedig vannak olyan dühös mondatai irányukba, tehát egész női nemet, meg személyeket egy zsákba dobja az illető, mert mondjuk rá, hogy te leszel itt az a lovag, mármint te is vagy a lovag mindigrek, és az egy ilyen fő energetikád, jó? És akkor te ittent foglalkoztál azzal, hogy befogadd, elfogad, meg szeresd, meg ezt ne érezd úgy, meg megpróbáltál valami fajta programokat, vagy úgy gondoltam programokat, hogy elmentél, lehet, hogy ilyen helyre, meg amolyan helyre, meg ilyen meditáció, meg olyan tanár, meg én nem tudom mi, és feloldani azokat az érzéseket, nyilván a negatívokat, esetleg még szembe is nézni a saját démonkáiddal, ami azt illeti, azt a témát, és egyszerűen akkor, amikor azt hiszed, ez megint ugyanolyan példa, mint itt, most is azt fogod hinni, hogy fú, hát én ezt feloldottam, meg bizonyos exekkel, meg már itt ezt befejeztem, meg még szoktak lenni? Elengedtem, ugye, meg vége, és akkor most, hogyha találkozol egy illetővel, hát akkor nagyon észreveszed, hogy rohadtul nincs vége. Hát minden bekapcsolódik, és újra azt fogod érezni. És amikor ez a hölgyike itt valamit fog mondani, hogy például te itt szépen megkéred, hogy légy szíves, dobd oda a hajad, hogy fel tudjon utánad mászni, az a nőcike ott elkezdi mondani, hogy nem tudom, pont most fésülködtem, nem fogom engedni, itt, hogy vizes lesz, összekócolódik, te meg, ha felmászol rajta, akkor töredezett hajam lesz, tudod mi, keres inkább valami utat, hisz egy herceg vagy, hisz egy lovag vagy, meg te vagy a férfi, hát mit én csináljam a te feladatodat, mász fel, vagy csinálj, rágd össze valahogy azt a létrát, és mász fel egyedül.
és benned olyan düh lesz, hogy már mit képzel magára ez a nőszemély, felébred az a fajta nőgyűlöleted, amit itt mondtam, és legszívesebb inkább kivernéd a fogát, és ott hagynád, hogy menj akkor a francba, te idióta. Jó? Úgyhogy ilyen... Neked azért kicsit ott van az, hogy te ilyenből azt veszed ki, hogy az elutasítás, hogy el vagy utasítva, és akkor meg megint bekapcsol a belső, hát mondjuk rá rohamod, démonod, jó? És akkor ilyen ellenmicsodává válsz. Jó, a másik dolog meg, hogy te is el fogod akkor őt utasítani. Tehát ahogy bánnak majd veled. De nem úgy bánt veled az élet, vagy nem úgy fog veled bánni, de benned azt ébreszti fel. Na megint csak régi sérüléseid vannak, ugye, meg annyi démonkád van, amivel nem néztél szembe, hogy most, amikor történne valami, akkor neked fel fog az ébredni. Jó? És az a dolog, hogy mivel nézel szembe. Új szituációval, de felébred a régi cuccaid a sebed miatt, amit te nem dolgoztál ki. És nem gyógyítottad be, csak azt hitted, hogy itt gyógyítgatod, meg fejlődsz benne, és rájössz majd, hogy Jézus Mária, mégsem így van. Jó. És csak fogni fogod a fejed, és minthogyha tényleg elkezdenél valami újat, és visszakerülsz az elejére állapot. Úgyhogy ez az a rész az ikreknek, jó? Úgyhogy ennyi lenne. Hát már annyit kiabáltam itt, hogy van muszáj inni. Egyszerűen nekem energiák olyanok, hogy nem is kellene hevesen átadni a szitót. Hát, teszem a munkám, ahogy kell, nem? Most vedd azt, hogy semlegesen itt mondanám a mondókámmal, elalszol közben, nem? Meg nem lenne olyan hiteles sem, meg olyan, mint hogy csak valahol felolvasom. Hát az elég hülyeségnek tűnik, nem? Jó, akkor most jön a rákcsillagjegy, jó? Na. Tehát, mivel fog szembesülni akár a rákcsillagjegy? Mivel néz most szembe? Mit kell tudni a rákcsillagjegynek? Úgy érzem, hogy ha érzelmileg valakitől eltávolodtál, most fogsz rájönni, hogy az valójában jó döntés volt. Akkor is, hogy haldokoltál iráig, vagy depkáztál, vagy minden bajod volt, rájössz, mert az a személy még mindig ugyanolyan, jó, egy kicsit enyhített, mert itt általában nálatok a kardok királynője szokott kijönni, itt meg látod, hogy hát nőcike, de már enyhült egy picit, mert nem vagyis hogy nem királynőként jelenik meg, hanem pázsátko, apródocska. Tehát nem akar itt bántani, ha beszélne, akkor hát megvan a saját stílusát, azt még meghatta, de azért több kedvesség ott van, látod, hogy jobban ki van öltözve, azt jelenti, hogy nincsenek rajta páncélok sem, világosabban, mondjuk a világosabb színei is vannak, tehát picit akar hasonlítani a kelyhek királynőjére. Jó? Tehát picit átváltozott, vagy megváltozik, vagy megváltozott, de még akkor is ugyanitt van a vára, és valójában egy kardok királynője pozíció, csak most egy kicsit így leereszkedik, jó? Vagy le fog ereszkedni, de te már addigra rájössz, hogy jó döntés volt egy ilyen személyt elhagyni az életedből. Vagy hogy ha ezzel az emberrel, látod, történt valami szakítás, akkor rá fogsz jönni, vagyis megjelenik még ez a hölgy, és fogod látni, hogy ha férfi vagy, ha nő vagy, akkor ezt pasira vegyük, jó? De ez mondjuk lehet a barátnőd is. De inkább olyan szoros kapcsolat vagy szerelem. Hát lehet nő is, meg férfi, akkor mindenki csinálja úgy, azt szeretné. De olyan, mintha ezzel majd, te mással, gyere már ide,
te majd mással fogod megtalálni azt a boldogságot, aki olyan, mint te, olyan szinten van, mint te, vagy ő is rák, mint te. Jó? Nem tudom, mi fog történni közted és egy ilyen személy között, de te abból fogsz kicsit, hogy mondjam, megnyugtatod önmagad, hogy úristen, mégis jó döntés volt. Oké, szenvedtem, mint a ló, meg annyit, mint a fene, de így hátra, így visszanézve, hát ez a szakítás, ez az elkülönülés, ez az elsétálás, ez szerintem ez még a javamra válik. Mert később fogod érezni, és majd a jövő résznél, hogy ez tényleg jó döntés volt. Tehát ahogy fog múlni az időd, rájössz, egyre erősebbé válik benned az az érzés, hogy ez jó volt, úgy, ahogy történt. Hogy jobb is, hogy megváltatok, szétváltatok. Mert a viselkedése, vannak dolgok, amik nem változnak. A másik dolog, a viselkedése számodra nem megfelelő, és hogy ti nem vagytok egy fajták. Amikor ő hideg, te meleg vagy, ő kardokkal van, te bottal, jó? Te érzelmibb vagy, ő meg zárt, és lehet, hogy van olyan közöletek, akik valamifajta terápiára jár, vagy nézi ilyen videókat, és ebből, meg majd te jobb állapotodból észre fogod venni, hogy hozzád olyan illik, mint te inkább, tehát a hasonló a hasonlóhoz. A másik dolog pedig más emberrel, jó? Meg tudod találni azt a boldogságot, amire vágytál. Meg közben lehet egy gyerekkori álmod is, például az igaziról, és itt valamit az igaziról itt megtudsz, hogy valóra válhat, ne kérdezzem mikor, nem tudni, jó? Valóra válhat majd, vagy valóra fog válni egy olyan álmod, ami gyerekkorodban volt. Például, hogy megtalálod az igazit. De lehet, hogy nem konkrétan történik az meg, hogy mondjuk rá megtalálod igazi párod, mert hát nem tudom, hogy fogod-e tudni, hogy ki az igazi. Lehet, hogy abban az adott pillanatban ő az igazi. Jó, az ne felejtsd el. De közelebb kerülsz legalább ahhoz, hogy a hasonló emberrel, mint te, hasonló hullámon, jó? Hasonló gondolatforma, vagy a hasonló energetika, a hasonló szokások. Ő egy olyan emberrel sokkal szabadabb vagy, önmagad vagy, és jobban ki tudnál, jó van, boldogabb lehetnél, és lennél is. Tehát erre rá fogsz jönni, én szerintem, de már kapizsgálod, mert vannak olyanok közületek, amit mondtam, hogy vagy valakinek mesélsz erről, nézel a videókat, olvasgatsz olyan könyveket, terápiára jársz, vagy a pszichológusod lassacskán így mond pár dolgot, ami összeáll neked a kép, és rájössz erre. Jó? És ez nagyon jó és pozitív, mert ez a fajta dolog tudna téged eljuttatni oda, vagy inkább úgy mondom, hogy meggyógyítani, tudna kimászattatni veled abból a helyzetedből, lezárni egy illetőt, meg múltat, és közelebb a célodhoz, és valóra váltani egy álmod, ha még mindig az, egy gyerekkoriról beszélek. Közelebb kerülhetnél, vagy legalább annak az igazságához, hogy itt rájössz valami nagyon fontosra, ami pozitív irányba fog vinni téged. Na, úgyhogy ez lesz, jó? Szembenézel mondjuk egy illetővel, majd ami után rájössz, hogy mégis jól alakult ez az egész számodra, akkor is, hogyha annyit szenvedtél, minden ló. Jó, megtörtént, és jobb Isten, hogy megtörtént, és így alakult, mert majd azt a szabadságérzetet egy az mással tudod majd megélni, és
meg tudod élni. Mellette lehet nem, meg nem olyan formában. És majd aztán, amott valahol érzékelem, már nincs is a videóban az energia. Amikor majd tényleg teljesen rájössz az egészre, mert már így fogod látni, így rálátsz, és messzebbről, és akkor sokkal jobban látod a dolgokat majd, jó? És pozitívabb légkört érzek nálad, pozitívabb, olyan sugározni fogsz. Jó, nem biztos, hogy annyira, de olyan, hát ilyen boldogságodat látom, és akkor tud egy olyan jönni, aki ő is boldog, és mindketten boldogan itt lovagoltok. Tehát jól fogjátok magatokat érezni egy olyannal, aki úgy szintű jól érzi magát. De odaig el kell jutnod, és már csak aztán lehet az, amiről álmodtál, amit szeretnél. Úgyhogy van itt remény számodra, csak szépen menj tovább. Jó? Úgyhogy ennyi lenne a rákoknak. Köszönöm, hogy itt voltál. Ja. Rákogunk, de se baj. Sok videót készítettem. Ja. Akkor most jön az oroszlánunk. Mivel néz szembe az oroszlán? Csillagjegy itt. Mit kell itt tudni, mi van itt számára? Jelen energia, vagy a közel jövő, de olyan, hát nem is közel jövő, hanem itt, ami a küszöbön áll neked. Mivel néz szembe az oroszlán? Mit kell itt erről tudnia? Mi ez a fontosság? Már ha van, lehet, hogy valakinek nincsen. Jó? Egyáltalán van itt valami, mert nálad valahogy úgy érzem, hogy azt is ki kellett mondani, hát lehet, hogy nincs is. Amíg lenne a legjobb, nem? Kikerülnétek mindent. Ó. Na jó, hát azért, hogy ne legyen olyan egós az egész, egy picit azért megmutatkozott mégiscsak valami. Jó, még egy kicsi valami, amit dolgozgathatnál, de nézd meg, hogy mivel nézel szembe. Neked nem kell, neked nincs itt olyanod. Vagy jelenleg te nem vagy olyan energiába, te nem tartozol most a kollektívhez. Kihúzták az oroszlánt, és eltették valahová. Tudod mi, menj oda, sétálj egyet. Vagy ja, tudod mi, pihány, csinálj, amit akarsz. Téged ez nem érint, te most király vagy. Nem tudni miért szeptemberben te most nem veszel részt ezen. Meg ebben. De, hogy azért mégse lazsáljatok, valami azért kijött nektek is, hogy tudod mi, hát azért mégse annyira lustulj, olvass egy kis újságot. Többi egy egész Biblián megy, rágódik keresztül, tehát sima újsággal legalább tartsd, és nézzen ki, hogy te is csinálsz valamit. Jó? Ez az üzenet, ez az energia. De ha valamilyen oroszlán szeretne infót, annak jön, hogy itt kicsit még dolgozhatnál. Például, ha férfi vagy, akkor azon a technikádon, stíluson, hogy várjunk, hogy is van, flörtölésen, igen. De mi a jó Isten magyarul az a szó, amikor jaj, udvarlás, az udvarláson. Jó, tehát pedig az oroszlán, hát annak szupernek kellene lenni ebbe, úgyhogy nem is értem, miért ez jön. De itt az udvarláson, és mindegy most milyen nemű vagy, kellene egy kicsit tréningeztest, olvasgass még, fejlődj ebben, jó? Mert ez van itt még mit. A másik dolog pedig kaphatnál egy olyan mondatot, egy olyan érdekes infót, amire lehet, hogy szükséged volt, és most jól jöhet. Tehát ilyen aha momentumokat is eredményezhetne. Vagy olyan akár valakinek ilyen visszaigazolás. Vagy meghallod videóban, zenében, és akkor ilyen hát ez érdekes, ilyen hümjeid lesznek, jó? Ez pedig nyilván besegít, tehát nem olyan lesz, hogy jó van, most már lapozzunk, hanem magadévá teszed, és felhasználod. Jó? Olyan, mintha beülteted, akár a mindennapokba,
és ez nagyon hasznos lesz számodra. Tehát azért fontos odafigyelni mégiscsak a részletekre, jó? Résen lenni. Igen, ez az, résen lenni. Akár a pici-mici, homályos információkra. Most nagyon sokat tudnának eredményezni. De ne annyira, hogy most felveszitek a nem tudom milyen mikroszkópot, meg a dupla, tripla, dioptriás szemüveget, és mindenhol keresitek, hogy most mi az, milyen mondat jönne. Úristen, most akkor bekapcsolom a tévét, hát ha jön. Nem, Isten ments. Akkor jön, amikor lehet, hogy csak így félre háttérben megy valakinek a rádiója. Jó, vagy a taxisnak beszélgetsz, elmegy egy taxis, és mondjuk rá, hogy megáll pont a szomszédba, ott kiszáll az emberke, és te hallod a rádiójába, vagy mit tudom én miébe, egy monológust, és akkor ott meghallasz valami érdekeset. Jó, tehát azért így, ha a keresed nem fogod találni, akkor jön, amikor kell, és, de meg lehet, hogyha abszolút nem vagy résen, akkor az info szépen el is megy azzal a taxival. Hogy nem hallod meg, nem veszed az adást. Jó. És ez megtörténhet, akkor vigyázz. Még volt itt valami, hogy most a különfelek, tehát ugye a férfi, az próbáljon inkább ilyen, hogy ő jön. Jó, hogy ő fog jönni, ő megy, ő... Hát nem fogom mondani, hogy a férfi energiájába kerüljön, meg azt gyakorolja, mert soknak az mit jelent? A nőben is ugyanúgy megvan ugyanaz az energia, jó? De meg ezek hormonokról beszélünk inkább, jó? Meg hogy stílus. Inkább úgy mondanám, hogy férfi, mint hódoló, például intézkedésről van szó, akkor ő legyen ott az első, jó? Ne küldje az asszont, vagy anyját, vagy a fiát, vagy a szeretőjét, jó? Ha már úgy van, és valami hiányzik, akkor szépen, és ő főzni akar, akkor összeírja, elmegy boltba, és visszajön, nem fogja felkelteni a nem tudom kit, hogy vegyen neki egy-két krumplit, vagy mit tudom, ilyen innivalót, vagy sört, mert ő neki épp kedve van, hanem szépen elmegy utána, megveszi, azt folytassa, ami miatt megvette, meg ami ilyet azt akarta, jó? Hát ez egy annyira semmi példa volt, de a mindennapokban kb. Így is kinézhet, mert már nagyon sokszor tényleg úgy néz ki, hogy ott még akár fel is kelti az illetőt, vagy a gyerekét, vagy látom már, fiam, lányom, már elmúlt 18, most már mutasd be, húzd ki azt a jegyedet, vagy midet, hogy menjél apádnak, vegyél egy-két stampedlit, vagy sört, jó? Aztán majd találkozunk a teraszon, jó? Úgyhogy nem. Szépen apuci, fogd meg a segged, és vidd oda az üzletbe, és vedd meg magadnak, és gyere is haza vele. Jó? No. Kb. Ez a stílus, jó? És a hölgyikéknek, hát te sem maradjatok szépen, csak a váratokba vannak olyanok, hogy gyakorolod a várakozást. Jó? Mert itt vannak oroszlánok, akik türelmetlenek, meg ma majd én megcsinálom helyette, meg meddig várjak még, már régen én ő helyén ideértem volna, és az elégedetlenségbe kerülnétek. Itt bele kellene kerülnétek abba a nyugiba, abba a hagyom másra a feladatokat, nem én végzem őket, jó? Főleg nem más miatt, ami a másé lenne, jó? Nem te fogod megírni a házit a gyerekednek, ezt is jelenti. Ha már egyszer akkor tanítóvá válsz, megmutatod neki, megtanítod, hogy csinálja meg ő. Jó? Legyen büszke magára. Ne szokja meg, hogy kinyalod mindenét, és megcsinálsz mindent neki. Jó, az nem. És közben az a látságenergiád és a befogadási képességed. A várakozás, a türelem, az érzés, hogy szívvel érez, ne az eszeddel. Jó? És letenni azt a
cselekvési részt. Jó, hogy most te fogod oda felütni a falra azt a bizonyos polcot, jó? Meg érted? De nem az, hogy te fogod neki megmondani, vagy valakinek megparancsolgatni, az megint csak férfi energia, nem parancsolgatás, az már nyilván más jelent, ugye? Te esetleg megkéred, meg kikommunikálod, átnyújtod az érzéseit, hogy mire van szükséged, hogy mennyi könyved van, és se szeretnél a faladra ilyen gyönyörű, szép, hosszú polcot, és hogy lenne szíves valaki, vagy a párod elkészíteni. Szeretnéd oda felhelyezni, imádod a könyveket, vehetne neked esetleg karácsonyra bizonyos romantikus dolgokat. És akkor, érted? Ez más kisugárzás. Tehát ebben kellene fejlődnöd neked. Meg egy kicsit így, hogy csiszold ezt a női részed, meg ezek az, ami oda tartozik, férfinek meg a férfi részeit, és maradjon már mindenki a neménél. Jó? Ez jön. Nem, én nem vagyok ellene, viselkedj, ahogy akarsz, feküdj, akivel akarsz, de itt most ez az üzenet, jó? Mert attól még lehetsz, mit tudom, nő nővel, vagy férfi férfival, de ott is el vannak osztva, mert hát azért működik általában, hogy az egyik inkább ilyen, a másik meg olyan. És mindenki akkor összpontosítson egy oldalra, jó? Például nő vagy, ne légy férfi is, meg nő is. Jó? A férfi, ne légy most női energiás is, meg férfi energiás is. Most egy kis időszakról csak van szó, úgyhogy biztos túléled, nem kell aggódni, míg a többi csillagjegy küszködik a saját trutyjával, meg a szarból a még nagyobba sétál, ugye, szegény ikrek is például. Te itt egy kicsit így pihengész magadnak, de te is azért egy kicsit így gyakorold a dolgokat. A többi vizsgázik, meg nem tudom miket itt megy keresztül, te meg csak így olvasgatsz az óra közben, úgymond, jó? Te is már le fogsz adni egy papírt, nyilván nem lesz mindegy, hogy milyen, ezért azért figyelj oda egy kicsit, jó? Ne lazsáld el ez egészet. Hidd el, csak egy kis pillanatról van szó, picit figyelj, gyakorold azt a férfiban lenni, gyakorold a nőiességben lenni, jó? Ennyi bőven elég. Ennyi lenne, jó? Tehát az oroszlánnak még a legjobb. Na. Jöhet a szűz. Tehát a szűz mivel fog szembenézni? Mi van itt számára? Mit kell itt esetleg megtudnia? Mit lenne itt jó látnia? Szűzcsillagjegy, mivel néz itt szembe? Jelenleg, vagy az a egy-két napos, azok az energiák, hogy valójában sokkal gyorsabban manifestálódnak a dolgaid, mint te az győzöd például applikálni az életedbe, meg győzöl előle gyorsan elmenekülni, mert nyilván az ember nem csak jó dolgot tud manifestálni. Jó, és akkor vannak olyan negatívabbak is, vagy nem is, hogy lehet negatív, meg lehet olyan is, hogy amilyen gyorsan kiejtem a számon, hát a sarokról már jön is visszafelém. És nem is győztem gyorsan elfutni, elmenekülni, vagy legalább gyorsan helyrehozni, hogy jaj, visszaszívom, vagy jaj, bocsáss meg, hanem már jön az a pofon vissza. Például, ha dühödből valamit így, vagy valakibe így belerúgsz, vagy feldöntöd valaki szemetesét. Jó, úgyhogy ne aztán te esel máséba. Jó? Aztán ott takaríthatod meg lehet, hogy sérülésed is történhet, hogyha esetleg aszfalton itt lehasalsz. Jó? Kecsóidra vigyázz, meg a térjedre. Tehát lehet, hogy a fejedre is akár, ne verd be sehova a fejed. Hogyha sétálsz, ugye, és letöröd a ágat, a másik ág pofon vághat. Észre sem veszed, kiszúrhassa majdnem a szemed. No, ilyesmikre gondol, jó? Hát nem olyan... Jó, már lehetnek tragédiák, mert amúgy látom, hogy itt valami ég. Annak ellenére, hogy szűz vagy,
történhetnek, és több esemény akár, történhetnek olyan dolgok körülötted, amikre nem tudsz felkészülni, neked azonnal kell pattannod. Jó? Esetleg dönteni, esetleg válaszolni, esetleg cselekedni, és nincs időd. Nincs időd semmire. Tehát olyan dologba, meg dolgokba itt kényszerülsz, ami nem a te kávéd. Jó? Az nem a te energiát, hozzáállásod, viselkedésed, és akkor olyanokat kell csinálnod. Hát akkor muszáj lesz egy kicsit például ikresen viselkedne, vagy muszáj lesz egy kicsit kosként működni valamibe, vagy muszáj lesz egy kicsit például rugalmasabbnak lenni, jó? Úgyhogy így érdekes állapot. Így lehetnek olyanok, amik így megleckéztetnek, hogy Jézusom, ezt nem is gondoltam volna, és olyan történik. Jó? Mert valamit te kiszámítottál. Tehát ami kiszámítható, az most kiszámíthatatlanná válik neked. Nem mondtad, hogy nem kéne kérdezni, hogy miért nem tudom. Amikben biztos voltál meg, hogy jaj, én megterveztem ezt a lépést, meg ez meg így lesz, meg úgy lesz. Hát most direkt bele fog szólni mindenki, és rohadtul nem úgy lesz. És kíváncsit mindenki majd a reakciódra, hogy tépni fogod a hajad végül. Vagy alkalmazkodsz. Vagy azt mondod, hogy jó van, hát akkor hozok egy új tervet. Hát és aztán szűz vagyok, hát én vagyok az egész terv, hát tervrajz, hát én egy-kettő képes vagyok kidolgozni egy újat. És azt is ellopják, vagy abba is beleszólnak. No és aztán hát hogy ne ragaszkodj. Érted? Meg ne fogd, ne szorítsd. Jó? Mert itt, ha valamit szorítani fogsz, neked erővel kitépik a karodból. Hogy na majd mi is lesz? Most mit, hogy fogsz viselkedni? Sírni kezdesz? Ja, te szegény kicsinkó. Gyerekesen kezdesz viselkedni? Vagy nem? Jó? Ugye, hogy érdekes? De inkább az ilyen más oldalak képesek lesznek provokálni. Lehet, hogy olyan dolgok fognak történni, amik így ki akarják a szőzből, így. Hát nem is tudom, ki akarnak belőled majd váltani valami régi működéshez kapcsolódó dolgot, vagy egy régi traumáthoz kapcsolódó viselkedésedet, és te most be fogod mutatni, hogy te már nem az vagy, aki régen. Te már más vagy, te már új alak vagy, te már máshol jársz, jó? És már az nem tud megérinteni. Idővel előtte meg tudott volna, akár összetört volna. Most nem. Tehát azt is mutassa a lap, hogy hová elfejlődtetek, amivé váltatok mostanra, most a szituációkban, ami régi formás, tehát régen például mindennapos lehetett, megbotlottál 1100-szor, nem csináltad jól, most simán átrepülsz ezeken. Nem lesznek kihívások. Simán átléped őket. Egy-kettő megoldod, feloldod. Jó? Átléped és mész tovább. Neked az semmi, nem lesz akadály, nem fogod fel akadálynak, és csodálkozni is fogsz, hogy előtte miért féltél ettől annyira. Hogy nem volt benne semmi olyan. Igen, mert te már egy árnyék munkákon keresztül mentél, meg már félelmeiddel szembesültél, meg szembenéztél. Itt az, hogy mivel nézel szembe? Esetleg azzal, hogy már mennyit fejlődtél, és hogy már mennyi mindenre vagy képes, és hogy milyen messzire jutottál, mert most minden szitu, ami történik, majd megtörténni fog körülötted, az már csak olyan, hogy vedd észre, hogy mekkora utat már megtettél, és hogy milyen simán meglépted ezt is, miközben lehet, hogy egy év vagy egy hónapja már belehaltál volna. Vagy nem is tudtad volna megcsinálni. Vagy elmenekültél volna. Vagy elutasítod, hogy erre nincs kapacitásom, én ebben nem megyek. Tehát rájössz a nagyságodra.
úgyhogy több dolog is hirtelen változhat. Lehet egy olyan időszak, amikor mindig valami történni fog. És te nagyon szépen ezeken átmész és átsétálsz. Úgyhogy nem is arról van szó, hogy mivel néz szembe a szűz, hogy például sorozattragédia, vagy nagyon sok pozitív pillanatok, jó? Nem az, hogy mi is fog történni, meg hogy is fog az kinézni, mint mondjuk rá más csillagjegyeknél, hanem neked az, hogy milyen jól nézel szembe vele. Jó? Meg hogy hogyan reagálsz. Meg hogy milyen simán átmész ezen, meg átsétálsz. Repülnek a lándzsák körülötted, és te becsukott szemmel, nyugisan, meg lazán, meg tudod, ott van benned a hit, meg mindenség, szépen itt simán átsétálsz, kinyitod, és wow, átmentem az egészen. És egyik sem pörzsölt meg, még csak hozzám sem ért. Ja? Ja, elég kicsinkor mondjuk rá, hogy a Picinkót az a ruha alját egy picit így megperzselte, de lesöpröm, ezt megyünk tovább. Na, és aztán kitizgat. Jó, tehát kb. Így, hogy inkább csak ennyit mondok, nem fogom túlnyomni sem. Tehát, hogy bármilyen tragikus dolog is itt történne, vagy felgyorsulna bármi esemény, ami kibillenteni a szüzet, hogy milyen jól csinálod, hogy milyen jól, és milyen gyorsan akár alkalmazkodsz. És majd ebből fogsz rájönni, hogy tényleg már nem olyan vagy, mint voltál. És meglátod, hogy mennyit is változtál a régi énedhez képest. Ebből rájössz, hogy jelenleg hol állsz és hol vagy. És fogod is tudni, mifelé haladsz most már. Még mivel néz szembe a szűz jelenleg? Ja, azért van itt valami... Itt a kardok 9-eseddel. Vannak még itt én szerintem olyan buktató erők, amik éjjel jelentkeznek, vagy akkor, amikor gyenge vagy beteg vagy. Tehát ezek rémálmok is lehetnek, hogy például elalszol, és olyan gyenge a védelmet, hogy energetikailag hát minden negatív szar megtalál, meg rátszálna, meg megszállna, meg támadna, meg mit tudom milyen, nem tudom mi. Jó? Tehát itt a sötétséget érzékelem külsőleg, és ami utol tud érni téged, és azért mondom, hogy leginkább azok a hajnali időszakok, és te bár védekezel, tehát védelem alatt állsz, de minthogyha túlzottan is félnél, és az a félelem téged gyengít. Lényegében azt töri össze a barriérádat, barikádádat, meg nyilván a védelmedet. Jó? Tehát valójában lehet, hogy berepül csak egy szúnyog, de te már egy óriás sárkánt látsz abból, és te már pánikolsz, már őrjöngsz, és leengeded mondjuk rá, hogy védelmed, erőd itt valahogy leblokkolódik. Tehát a félelem sokkal nagyobb uralkodó, és uralni szeretne téged, de ez a saját félelmed. Jó? Úgyhogy még a szűznek, tehát mivel nézel szembe, hogy vannak főleg esti, meg olyan gyengébb, meg akár, hogyha depkás kezdenél lenni, vannak ilyen pillanataid, vagy napjaid, vagy tényleg éjjeleid, akkor így, és ott van akkor a óriás félelmed. De olyankor az történik, hogy mivel hogy így potyansz, legyengülsz,
És akkor nyilván közelebb kerülsz a legbelső félemeidhez, démonkáidhoz. Sokszor azt jelenti, hogy mivel hogy akkor kapcsolódtál a belső démonkáddal, félelmeddel, akkor a külső démonkák is erre reagálnak, és akkor nyilván jönnek álmat keresztül, kellemetlen dolgot művelhetnek. De közben pedig felerősítik a saját félelmedet, ez az a befolyás, negatívan befolyásolhatnak más emberek, más lények, jó? Ilyenkor ezeknek a befogadásává válsz, vagy erre a rádió micsodára hangolódtál, és akkor fogadod. Sajnos fogadod, és olyankor az egyesül a belső félelmeddel, ami azt elkezdene uralkodni feletted. Tehát sokkal hatalmasabbá vál a belső félelmed, ami eluralkodik feletted. És te félsz. Félsz, rettegsz, még lejjebb kerülsz, aztán még jobban fogsz félni, még gyengébbel válsz, még jobban lebetegszel, akár már fizikailag is, vagy jöhet a depresszió, jó? És ott már mindegy, hogy mivel védekezel. Nem vagy elég erős, nem elég erős a védelmed. Ezt nem tudom, hogy miért történik most így. Vagy ezzel kellene most szembenézned, hogy valójában mit is csinálsz. Jó, mint hogyha saját magadat keríted egy olyan állapotba sokszor, amivel legyengíted magad, a védelmedet lepottyantod, lecsökkented, és sebezhetővé alakítod saját magadat. Valami oknál fogva ezt csinálod, nem tudom, hogy miért. És aztán, ha sebezhető vagy, akkor már jönnek azok, akik megsebezhetnének, de te már arra vagy már csak figyelmes. De előtte nem látod, hogy te tetted ezt saját magaddal, de nem tudom miért. Valami itt nálad bekapcsol, és akkor úgy azt elkezded automatikusan magad gyengíteni, leveszed magadról a védelmet, tehát minél jobban akkor lett, hogy Jézusom, hogy védelem alatt állok, védjetek meg, elképzeled magad körül azt a védelmet, annál gyengébb, és a sajátodat meg gyengíted. Mert eleve van ott körülötted, meg bőven van ott védelem. Saját magad, hogy olyan magasan rezegsz, már azzal véded magad. És te ilyennel pedig gyöngíted az eredeti védelmedet, mert azt hiszed, hogy ezt megerősíted, és azzal lövöd ki a valódit. Jó? Tehát a félelemmel telít, azzal lövöd ki az igazi fényeset, a szeretetteljeset. Pedig valójában nem gyengülsz. Itt van valami furcsaság, vagy valami belétszál, vagy valami hülye gondolat, vagy valami félelem felszólal ugye benned, vagy valami furát álmodsz. Ezt megnézném, hogy mi ez, mi okozza, miért kattan át itt a szűznek, és az maga ellen fordítsa itt, nem tudom, maga ellenségévé válik. Gyengíted önmagadat. Van itt egy valódi tudásod, ami el van rejtve benned, és itt egy hamisság. Tudod mi? Én úgy mondom, hogy ezt azért csinálod saját magaddal, mert van itt egy olyan dolog, amit tanultál, vagy hallottál, vagy valaki tanácsolt neked, és te rosszul tudsz valamit, te rosszul tanultál valamit meg. Te valamivel kapcsolatosan, te ellenkezőjét csinálod,
És te azt hiszed, hogy azzal mondjuk rá, például valaki mondta, hogy védd meg magad, jó? És te azt applikálod magadra, és pontosan azzal az ellenkezőit csinálod. Nem tudom, hogy az a valaki neked direkt kárból javasolta ezt, mert tudja, hogy valójában milyen erős, meg fényes, vagy ő is tudatlanságba él, de valaki, te ezt tanultad, te ezt átvetted valakitől, te ezt olvastad, te valami olyanban hiszel, hogy az a jó, az jót csinálod. De és te az ellenkezőjét csinálod. Nézd meg, mit okozol azzal valójában magadon. És ezt egy nő mondta neked, vagy egy mágus akár, de nem mágus energia jön, valakinek mágus tanára lehet az, valami fajta technika, valami fajta suliba jártál, ami hát itt félre tanítottak. És ezeket okozza itt lent benned. Igen, valakinek ez egy konkrét, tipikusan egy nő személy. Egy kardok királynője. Jó? Itt a tornyod, a hermited, az érmény kötös állapot és a holdad. Te valamivel kapcsolatosan egy ellentétes dolgot csinálsz. És azért történik meg az ellenhatása. Például térjünk a zsájára, vagy ott van a gyertya. Azt tanultad, hogy az van benned, vagy úgy tudod, ugye nagyon régóta, hogy mondjuk rá, ha azt meggyújtod, az megvéd a sötét ellen. És pontosan azzal csinálod azt, hogy jöjjön a sötét még jobban hozzád. Vagy a zsájával még jobban jöjjenek a szellemek, miközben azt hiszed, hogy az a szelleműző technika. Érted? Tehát itt valamit félre tanultál, és vannak olyanok, akiket egy nő vezetett félre, tanított félre, vagy félre tanácsolt. De ez olyan, amit megtanultál, amit olvastál, amit azt hiszed, hogy jót csinálsz, de a fordítottját csinálod vele. És azért. Jó? Itt valamit rosszul tudsz. Tehát vagy hadd abba azokat a dolgokat, amit csinálsz, hadd abba azokat a védelmeket, hadd abba esetleg azokat a gyertyádosdit, hadd abba esetleg azokat a amulett cipeléseket, meg hordozásokat, hadd abba mondjuk rá, meg mi van itt, ne olvass olyan könyveket. Nem tudom, melyik az, amit itt tanultál, vagy olvasol, de ne abból nyerd az információkat, mert ez direkt téged megtévesztett, jó? Hogy a rosszat csináld. Neked a kezedbe lett ültetve egy hamis információ, amivel azt mondják, hogy jaj, ezzel gyógyítasz, jaj, ezzel védsz, jaj, ezzel segítesz, és az ellenkezőjét okozod vele. Bántasz, rosszat teszel vele, jó? Tehát nem jól használsz. Akár egy amulett, nem jól használod. Akár egy varázsiga, nem jól csinálod. Akár egy gyertya. Egy technika. Van itt egy tudás. Jó? Itt akkor, amikor rá kellett valamire jönnöd, és esetleg befelé fordulni, hogy erre rágyere, vagy egy meditáció keresztül, azt ott neked be lett folyásolva, és másképp lett neked mutatva, ami miatt te elhitted, hogy ez a jó, ez a megfelelő. Jó? Úgyhogy át lettél jól verve. És nem csak egy személlyel. Van itt még egy, aki röhög rajtad, jó? És van itt még valaki, külső erő, aki lehet nem is tud rólad, de valakik tanácsot kértek a saját mesterüktől. Jó? Ezek inkább olyan, hogy tanító forma, aki esetleg intuitív, vagy a harmadik szemnyitási micsodákat csinál, vagy kártyát megtanít, mi az a kirakni, vagy mit tudom, cigánkártya, stb. És valójában teljesen, tehát annak is még van főnöke, de nyilván azok a negatív ágazatok. Jó? És így szórják a másra azt a nem mondom meg, mondjuk a sötétet,
Hát és a te fehér kecsódba kaptál egy feketeséget ezáltal, és ha te ezt használod, azt gyengíted a sajátod, és közben pedig rosszat csinálsz valójában, bántod, rosszat teszel másokban. De te közben azt hiszed, hogy jót csinálsz. És hogyha tényleg nem tudod, nem érted, és már nem tudod, mi a jó, hadd abba az egészet. Lehet egyszer kitisztulsz ez alól, és rájössz majd, hogy mi a valódi igazság ezzel kapcsolatosan, mi a valódi info akkor. De addig még nem jössz rá, ami a saját tudásodat illeti, tapasztalataid esetleg keresztül, vagy saját károdon majd megtanulod, no majd akkor majd. Vagy úgymond nyújj hozzá, vagy teljesen felejtsd el. De addig ne használd, Isten ments főleg, hogy másokra, jó? Érdekes, háttérhatalom is irányíthatott. Erőttől akartak megfosztani, mit mondjak. Meg a belső hatalmattól, meg a fényettől. Jó? Úgyhogy hát ezekkel minden szembenézzel, és majd szembesülsz most ezzel itt. Meg a szegénységben tartogatnak, úgyhogy ha kaptál valami olyant, hogy jaj, csináld ezt meg ezt a bőséged miatt, a szegénység állapotába keríted, meg kerítetted magad ezzel. Jó? Úgyhogy ezt eredményezték. És olyankor tök mindegy, hogy te miben hiszel, hatnak azok az energiák, és nyilván ellened hatottak, és most magad ellen applikáltad, mert azt hitted, hogy ez jó, vagy jót tesz. Jó, tehát valakiben esetleg megbíztál, hát de ez az ember átvert, és akkor maradt neked ez. És ezzel megépíted a félelmi démonodat, tehát nagyobbítod. De most már el tudod vágni, mert rájöttél az igazra. És észreveszed, hogy valójában nincs is félelmi démonod. Nem fél semmitől, senkitől. Nincs olyanod. És nincs is mitől védekezned. Csak neked kell önmagad maradni, fényedben maradni a központodba, ragyogni, jól érezni magad, a valódi forrás útját járni, a szereteten lebegni, és minden eltűnik, és megszűnik, minden sötét is onnan. Az utadból csak úgy kirúgod. Már csak úgy az energetikát kirúgja. Úgyhogy itt valaki átcseszett, jó? Úgyhogy vigyázz. Na, most jöhet akkor a mérleg. Majdnem átugortalak. Úgyhogy a mérleg most mivel néz szembe? Mivel néz szembe a mérleg? Mi van itt, amit tudnia kellene? Jó, van itt egy intézkedés is, meg egy nőszemély is lehet, akivel majd ilyen foglalkozol. De, hoppá! Közben pedig kaphatsz azért kicsit ilyen negatívabb érzéseid lehetnek, negatívabb hang, mint hogyha így felszólalna benned. Azt nem tudom, miért picit úgy érzékelem, mintha az egy ilyen rá akarna meg akarna ijeszteni, és az, hogyha megijednél, akkor mondjuk rá már itt rés lenne a meződbe, obrádon, tök mindegy, minek mondjam. Ott meg már akkor már olyan, hogy be tudnak akkor jönni a több félelem, akkor még több jönne, még több, és el tudna vezetni negatív irányba, akkor meg már építenéd magad körül a negatív dolgokat, vonzanád, ami nem oké. Úgyhogy jönnének olyan infók nektek, amik nem éppen a forrásból származnak, jó, nem a szeretet vezéreli, vagy hogy mondjam, hanem ilyen negatív irányba szeretne téged terelni. Jönne egy hazugság. És hát ha ezt elhiszed, akkor nyilván azt jelenti, hogy nyert az a másik, te meg vesztettél, és akkor már ott vagy, ahol az ellenségei tartani akarnának, vagy látni akarnának. Úgyhogy bármi történne, próbáld
Egy az nem elhinni, a másik az fent maradni. Akkor is, hogyha történne valami negatív, akkor próbálj felé kerekedni. Nem biztos, hogy könnyű lesz, de és jó is lenne, hogyha el is utasítanál minden negatív kommentet, minden úgymond okos tojást, meg okos tanácsot, jó? Most olyan, hogy a saját erődről lenne szó, és hogy én azt vállalom, én azt kockáztatom, én úgy érzem, hogy ezt kell, akkor ez irányába megyek, és ne hadd, hogy beleszóljanak, ne hadd, hogy irányítsanak, ne hadd, hogy más csinálja meg helyetted, vagy kifújják előled, jó? Ne hallgassa másra. Engem senkire. Tehát most ez olyan ilyen szembenézés, amikor végre csinálhatom úgy, hogy én akarom, végre csinálhatom önerőmből, és akkor ne szóljon már bele más. Ne akarjon már megint irányítani, ne mondja már le megint. Jó? Úgyhogy kicsit ez, amikor így fejlődgélsz, növekednél, csinálnád magad szerint, igen. És az így mennél előre, és az így vinne is előre. És visz is. Meg fog is. Csak olyan, mintha mindig valaki társulni akar hozzád, vagy nem engedik, hogy egyedül csináld, vagy egyedül menj, és akkor azokat pedig így el kell hessegetned. Mert valójában ők csak át akarják venni az irányítást, úgymond uralmat feletted. Irányítást az életed felett. Jó? Ez lehet a párod, ez lehet a gyereked, ez lehet a tanárod, ez lehet a kollega, jó? Minél többet úgymond segít, vagy barát segíteni szeretne a munkába, mert új vagy, annál jobban belekerülsz abba, hogy te nem tudsz semmit megcsinálni, te még mindig nem tudod egyedül megcsinálni, és akkor majd jön egyszer a főnök, észrevesz és kidob. Na, a másik meg majd röhög. Jó? Úgyhogy nem mindenki barát. Jó? Vigyázz! Mi van itt még a mérlegnek? Mivel néz szembe? Miben van most jelenleg? Miben néz, vagy mivel fog szembenézni? No, hogy megcsináltad, hogy valami majd keresztül mész, és is sikeresen majd fogod, nem is a sikeresen, hanem hogy mondják, amikor így sikert aratsz. Azt hiszem az, ugye? Úgy mondják. És hogy fú, na ez is elmúlt, ezen is túl vagyunk, megcsináltam, jól csináltam, mehetünk tovább, ígyunk rá, vagy például, jó, hogy ígyunk rá. Lehet majd tényleg van, hogy meg lesz itt valami ünnepelve, és ott van az, amikor tényleg kitartottál, megcsináltál, itt valamin átmentél, sikeresen. És te egész idő alatt tudod, meg az a célod. Tehát látom, hogy azért nem fog befolyásolni, nem fog hagyni, és nem fog senki letéríteni, ami jó. Úgyhogy csak itt tovább, jó? Csinál csak magadnak itt, ne hadd, hogy beleszóljanak, jó? Úgyhogy ennyi lenne. Szia! Jöhet a Skorpió. Na, megnézzük, hogy a Skorpió jegy mivel fog szembenézni, vagyis mivel néz szembe. Ez a jegy, vagy úgymond fog, tehát kb. Az, ami ilyen itt vagy, és akkor már most is megélheted, picit már előtte is pár nappal érezhetted, vagy pedig fogod, tehát ez így körülötted van jelenleg, jó? És mivel hogy te nem csak most létezel, jó? Nem csak itt most vagy, hanem például látod már a videó is olyan, hogy én ezt most készítem, tök mindegy, hogy mondjuk rá reggeli idő, vagy déli idő, de te mire megnézed, hát ki tudja, hogy hánykor lesz. És akkor az a két idő már össze van passzentva. Tehát most is itt vagy, és majd amott is leszel, jó?
Úgyhogy így gondoltam kb. Na. Óha. Kicsit érdekes, de hasonló, mint a... Jó, nem hasonló, de mintha inkább folytatás lenne. A szűznél valamit mondtam, ami valami hasonlót, csak itt egy kicsit az ellentétes különbsége lesz. Mármint nem ebben a videóban mondtam nekik, hanem a csillagjegyeknél, a tagoknál. Na minden esetre itt egy kicsit beleszól az ikrek energia. Ki tudja miért, lehet, hogy mert valami jegyed ott van benne, vagy valakivel kapcsolatos lesz neked. Minden esetre most a Skorpióhoz szólok, jó? Benne van a paklitba, úgymond a szűz és a ikrek, amit mondtam. Nem tudni még egyenlőre mi közöttök, lehet, hogy akár az összes egy ott van neked. Vagy azt a hármasságot jelent. Jó? 3 ember. Te, mint Skorpió, aztán van egy szűz valahol, jó? A meződben, láthatáron, és egy ikrek. Ez is meg így is le lehet fordítani valakinek. De, mint hogy ez az a fő üzenete neked inkább most olyan, mintha te valamit szerettél volna, vagy valamit szeretnél, vagy ezekkel az emberekkel kapcsolatosan, már akinek, jó, de van ott valami, amit akartál, vagy akarsz, de minthogyha most azzal szembesülsz, hogy hát nem azt fogod kapni, amit akarsz. Nem tudni, hogy miért, nem tudni, hogy mi történt, de hogy nem az lesz, nem úgy lesz, ahogy te akarod, meg ahogy te akartad és kívántad. Hogyha nézed a lapot, ott van ugye az a 3 hajó, és te, amit valójában akartál, hogy mit hozzon neked a hajó, jó? Az megy el. Tehát egyfajta bizonyos kívánságod megy el tőled, tehát távolodik, tehát az már nem fog megtörténni. Ki tudja miért, mondom, nem az van analizálva, de te ezt fogod, ezzel fogsz így a szembesülni, ez fog előtted így lejátszódni, és akkor nyilván azt jelenti, hogy ez lesz a képed elé nyomva. Úgy is mondhatom, hogy a cím szerint, hogy mivel fogsz szembenézni, úgymond, de azzal, hogy távolodik a kívánságod, vagy egy úgymond valódi kívánságod, vagy távolodik az egyik kívánságod, amit te akartál, ahogy akartad, hogy mondjuk megtörténjen valami, vagy kinézzen valaki, jó? Voltál már kontaktba ezzel, például személlyel, vagy szituációval, vagy kívánság, jó? Vagy javaslattal, és most valami oknál fogva úgy tűnik, hogy ez most előtted szépen elhajózik, távolodik tőled. Tehát úgymond ez ellenkező irányba halad, mint amit, de nem tudom, hogy miért. Mert nyilván kíváncsi leszel, no minden esetre mindegy. És látod, itt van olyan hajó is, ami jön a te irányodba, az pedig megint csak nem leszel vele megelégedve, mert megint csak nem az jön, vagy nem úgy jön, ahogy te azt akartad, meg kívántad. Tehát valahogyan neked itt ezek a terveid, ezek a vágyaid valahogy nem fognak sikerülni. Nem fognak úgy sikerülni, meg valahogy nem válnak valóra. És nem fogod érteni, hogy miért, mi történt, vagy útközben elcsesződött itt valami, vagy valamit itt félre bediktáltál az univerzumnak, vagy egyáltalán te rontottál itt el valamit, vagy ennek nem kell megtörténni, vagy ez meg lett erőszakolva csak, tehát csak te akartad valami oknál fogva, és nem így kell, hogy legyen, vagy hogy hol van az elakadás? És te ilyen megmaradsz a várakozási, vágyakozási energiákban, mert nem kapod meg, amit akartál, amit vártál, és amit hittél, hogy megtörténik. Az nem fog megtörténni, inkább még jobban távolodik. És
Ami esetleg, hogyha van olyan ember, aki több mindent akart, vagy több embert, jó, akkor valami azért teljesül neked ebből, de annyira morzsáját fogod megtapasztalni, és annyira nem is biztos, hogy az olyan lesz, mint ahogy te kívántad, hogy egyszerűen nem fog az kielégíteni. És ugyanúgy megmarad az a fajta érzés benned, ami miatt az a vágyat kialakult, és meg szeretett volna élni, tapasztalni, teremteni. Nem tudni, hogy miért. De most mit szembesülsz majd ezzel? És eléggé kellemetlenül is érhet, akár olyan sokkos állapot. És nem fogod érteni, hogy mi történik. Mivel fog itt szembenézni a Skorpió jegyünk? Mit lehet még erről tudni? Mi az, amit tudnia kell a Skorpiónak ezzel kapcsolatosan? Itt is a kívánságok. Volt itt is a mágus. Én mondom, hogy volt itt egy... ez szerelem. Volt itt egy kívánságod, egy kelyhek 2-es személlyel kapcsolatosan, és közben pedig volt kívánságod, ami... kit is válasszak, mit is válasszak, kit is akarok, mit is akarok. Tehát és aztán ebből egyik sem valósul meg. Vagy valósult meg. Biztos van valami oka. A fő az, hogy itt ez egy olyan szitu, már hogyha ezt szerint fogod tudni, hogy ez rezonál veled, vagy nem. Itt egy olyan szitu látható, hogy a fő téma a szerelemben valamit akartál, vagyis valakit, valahogy kinézzen, valahogyan érezd magad vele, hogy is nézzen ki az a területet, stb. És ott akkor mondjuk rá, hogy benned úgy, ahogy kialakult egyfajta vágy, vagy hogy egy kívánság, hagyjuk a kívánságba, jó? És itt pedig egy másik. Egy kelyhek 2-es személlyel való kapcsolódás. Itt is kapcsolódni szeretnél egy személlyel, de közben meg kialakult benned, vagy benned van eredetileg, azt most pontosan nem tudom, hogy te lényegében szeretnéd. Mondjuk úgy, hogy itt lehetne akárkid, válogathatsz, de itt pedig csak egyetlen egy igazi létezik számodra. És benned megvan mindkettő, hogy te akarsz is valakit, de közben az igazit is akarod, és ez a kettő nem egyezik, mert ez nem egy személy. És itt valami történt, ami ennek a megteremtését illeti. Jó, valamit történt, és nem az hajózik be, amit te akartál. Tehát például azért, mert amit te akarsz, az összevisszaság. Te akarsz szerelmet? Vágysz erre, meg amarra, de közben te akarod azt a bizonyos lélek személyt, jó, és tehát kicsit olyan, mint hogy ennyit szeretnék. És ahogy ez más oldalról kinéz, az nem lehet beleültetni egyetlen egy személybe. És végképp nem abba, mert te bizonyos lelket szeretnél, meg bizonyos nem tudom milyen képet, a vágyad meg ide is húz, és ezek több személyeket fog jelölni. Tehát nem jól kívántál, akkor ezt akarom vele mondani, mert te, amit valójában kívánsz, több fajta réteg van ott, és ezt nem lehet beleültetni egyetlen egy személybe, és főleg nem lehet összepasszentolni azzal a lélekkel, vagy úgymond az igazival. Jó? És ezért ennek a manifestálása is úgy sikerül, hogy például, mint ami
összeszerzel bizonyos, mind alkimista, jó? Összeszerzel itt bizonyos dolgokat, amivel össze lehetne állítani egy élő személyt. Hát és akkor olyan hibridet alakítasz, hogy jó, hogy nem csak egy keze van belőle 3-4 lába, hát a feje az össze-vissza áll, vagy lehet, hogy 7 feje lesz, jó? És az nem néz ki egy normál embernek, jó? És még ki tudja, hogy kapi lelket, meg milyen lesz a személyisége, és butuska lesz, tehát félig agyatlan, vagy teljesen agyatlan, vagy mindegy troll, vagy egy szuperintelligenset sikerül alkotni, jó? Tehát te neked itt ez az alkotás nagyon trollosan sikerült. És úgy is fog kinézni, és most azzal fog szembesülni, hogy Jézus Mária, mit alkottam, hogy néz ez ki, hát ez nem így akartam. Jó? És azért, mert eleve neked szét van szórva a kívánságod, és több emberből áll. És akkor nem tud eljutni hozzád, és egyik közeledne, akkor meg már te a közben ott van benned az a kívánságnak, annak a része, akkor pedig olyan fajta ember tudna közeledni irányodba, aztán meg közben pedig valami benned így megváltozik és elutasító, akkor meg az igazit taszítanád el. Na, tehát itt nem úgy mondom, hogy az a hajó, ami távolodik tőled, lehet, hogy az a igazid, jó? És mondjuk rá, ami jönne, és nem leszel elégedett vele, az meg mondjuk egy pót lenne, pótlék, jó? Nem tudni, direkt nincs itt elárulva, hogy most mi jön, mi nem jön, ki nem jön, és ki hol tart körülötted, és egyáltalán mi teljesül, mi nem, de ami behajózna hozzád, még egy kicsi időbe telik, de már látnád, már kezded látni, hogy kb. Ki lesz az, mi lesz az. Tehát lesznek olyan jelek, már valakivel kapcsolatosan hallasz valami infót. De aki neked itt megjelenik, hát... nem éppen leszel azzal megelégedve. Mert még az is meg lehet, hogy csak megjelenik, azt el is tűnik. És ezért lesz a vágyad kielégítetlen. Na, mert nem valósult meg, amit te akartál. Tehát lehet, hogy ebben is jön, hogy meg is jelenik, de nem történik az, amit akarsz. Ami miatt akartad, hogy megjelenjen. Vagy hogy bejöjjön, úgymond. És akkor totál feleslegesen jelent meg, és aztán lehet, hogy mit tudom én, mi történik. Az már nem mutasság alapok. Jó? Úgyhogy itt, hát ezzel fogsz itt szembenézni. Még nem beszéltem a 8-asodról, csak ott láttam neked azt a trollt. Itt olyan fog veled történni, esetleg ha nem történt meg, vagy folyamatosan megtörténhet, hogy annyi mindent akartál, annyi mindent akarsz, hogy végül hoppon maradsz. És üres maradsz. És belátod, olyan, mint amikor végre valahogyan felemeled magad, ilyen felemelősi állapotba is kerülsz, és úgymond kisüt a nap számodra, és most szembesülsz valami igazsággal, ami le fog taszítani újra. Nem kell félni, nem a sötétséget látom, de beletaszít a reménytelenségbe, nincs semminek értelme érzésbe, amikor kinullázódsz, ami azt jelenti, hogy ne aggódj, mert nem mínuszba kerülsz, hála a jó égnek. Kinullázódsz, tehát nem lesznek vágyaid, nem lesznek kívánságaid, nem lesz olyan negatív érzéseid, se nagyon pozitívak, olyan semlegességbe kerülsz kb. És olyan érzésed lesz, hogy minthogyha újra kell kezdenem mindent előről. És újra elkezdesz. Újra ott a vándor, újra elkezdődik mondjuk az életed, vagy újra elkezdődik, mondjuk ha ez szerelem, akkor inkább ez az egyedüllét, aztán, mert te mindig a nullára vagy dobva, hogy
legyen elegendő időd újra átgondolni a dolgokat. Tehát megint elviszed egy olyan irányba, ahol már egy végső van. És pont, hogy nem kapod meg a célot, hanem lepottyansz ugye a startmezőre, és újra kezdheted az egészet. Jó? De ami azt jelenti, az nem azt jelenti, hogy újra ugyanazt a kört kell futnod. Mert ha ez a kör nem sikerült, mert nyilván nem sikerül, azért kerülsz te mindig nullára, meg kerülsz mindig ki, meg vagy mindig egyedül aztán, meg hoppon maradsz, mert valamit szarul csinálsz. De ha ugyanazt csinálod, akkor mindig ugyanazt a szart csinálod. Aztán persze, hogy mindig ugyanaz a vége. Tehát, minthogyha abszolút te nem tanulnál, nem változtatnál semmin, és mindig ugyanazt csinálod. Tehát totál érthetetlen, értelmetlen, akkor az egész élet. Mintha nem tanulsz saját hibáidból, nem gondolkodnál, nem használod az eszed, hogy na jó, ha ez nem ment, akkor hogy csináljon máshogy. Érted? Mint hogyha, hát én nem is tudom, mint hogyha csak így múlnának ebben az éveid, és egyszerűen nem is fejlődsz, ugyanolyan maradsz, ugyanolyan vagy, nem változik semmi olyan, nem történik semmi, totál értelmetlen az egész életed akkor. Energetikailag persze mondom ezt az egészet, az, hogy találtál benne értelmet, vagy nem, az a te dolgod. Itt azt mondom, hogy ebben olyan labirintokat csinálsz, ami totál értelmetlen, nem visz téged sehová, és abszolút nem tanulsz belőle, tehát te bele vagy ragadva. Na, azt akarom mondani, és mindig ugyanazt éled, mert mindig ugyanazt csinálod. Jó? Mindig ugyanott kötsz ki, akkor is, ha jobbra mész, akkor is, ha balra mész. Tehát lehetnek közületek olyanok, akik mégiscsak próbálnak valamit máshogy csinálni, de ha ugyanúgy sikerül, akkor valami tényleg nem működik, nem? És ha már megpróbáltad jobbra-balra, megpróbáltad fentről, már alulról, már mindenhonnan, és még akkor is ugyanaz eredmény, akkor tényleg valamit nagyon máshogy kellene. Nagyon más az irány akkor. Nem is biztos, hogy ez a te irányod. Jó? Nem is biztos, hogy például a szerelem keresése. Nem is biztos, hogy valójában akarod. Meg kell itt tudni a legelején, hogy mik a vágyaid. Ahhoz meg kell tudnod, mi van benned. Ezzel kapcsolatosan, például itt az a szerelem kapcsolatosan. Nézd át ezt a szemét a Kelyhek kettesen, az egy lélek, nem személy, jó? Miért keresed azt az illetőt? Keresed? Akarod? Valójában, vagy csak ez a trend? Vagy valaki keresi a Iker lelkét, úgymond, mert ezt interneten olvastam, meg mit tudom én meg, hol ilyen híresség. Biztos, hogy születésed óta keresed azt az illetőt? Mert ha tényleg ez egy igaz vágyad, ami belülről fakad, teljes legmélységedből, akkor ezt kellene választanod, azt az iránt, és a többit elutasítani. Nem mindent nyitva hagyni, hanem egyetlen egyre koncentrálni. És itt pedig fordítva, ha rájössz erre, hogy ez csak egy trend, valójában nem is azt akarod, hanem ezt, akkor itt ezt a részt ki kell zárnod, és már egy hajóval neked kevesebb lesz, legalább. Jó? Itt pedig a 7 közül kell választani, hogy valójában mit is akarsz a szerelemben. És ha tényleg akarsz bármit, vagy bárkit. Vagy csak mindig jöjjön valaki, aki jelenleg tükrözni fogja a te, nem tudom midet, valamidet. Jó? Mert nem csak úgy vannak a kapcsolatok, jó? Jó? Vagy olyan kívánság is lehet, hogy olyan embereket, vagy partnereket szeretnél, akik ideiglenesek, mert nem ül a kettő, benned van a ideiglenesség is, és benned van az is, hogy a hosszú távú örökkévalós is. Ez a kettő nem ül, kérlek, jó? Muszáj egyiket kiiktatnod, és ahhoz először rá kell jönnöd, hogy valójában melyiket is akarod, melyikre vágysz. A másik dolog, miért vágysz rá? Biztos, hogy te vágysz rá? Vagy valaki más?
Vagy valaki bebeszélte, hogy hát igen, hát ebben nőttünk, hogy mindenki talált magának párt, aztán mindenkinek gyereke lett, aztán meg kell házasodni, meg kell együtt halni, akkor is, hogyha megöljük egymást, és csak egynek kell, hogy legyen egy életre. No, ez is egy példa. És akkor, hogyha például az ellenkezőjét éled, mindenkivel vagy mindenkivel vagy olyan módon, és nem tudsz egyen lenni, akkor miért csinálod? Valamit be akarsz bizonyítani annak a családnak, vagy családtagnak? Ez egy rebel részed, amivel ki akarsz valamit itt mutatni valójában? Vagy tényleg így születtél, hogy te ezt akarod tapasztalni, hogy sokkal többel vagy. De akkor miért lenne benned ez a tévhit, hogy egyel, vagy a szipeled otthonról, hogy mindenki csak egy partnere van élete végéig? Na ezt kellene neked teljesen. Azért kerülsz a út elejére, hogy ezt az egészet te újra átcsináld. Átnézd magadba, átrágódj ezen. És amikor megtalálod a megfelelő válaszokat, rájössz, akkor nyílik meg a valódi labirintus. Ami már nem labirintus lesz, hanem egy egyenes út a kívánságod irányába. Addig te abba a szarfajta labirintusban fogsz mászkálni. Jó? Lehet, hogy egyszer jobb lesz, egyszer sokkal rosszabb lesz, de ugyanazt a labirintot mászod. Addig még nem jössz rá a válaszra. És a válaszból csak egy lesz. Egyetlen egyet kell keresned. Az a jó benne, és a pozitív. Jó? Ja, úgyhogy ennyit tudtam segíteni. Úgyhogy ennyi. Na. Tehát jöhet a nyilas. Mivel néz a nyilas szembe? Mi van itt a nyilasnak? Ó. Hát a nyilas itt szerelmes. Képzeljétek el. A nyilas is szerelmes, és leskelődik a szerelme felé, irányába. Ja. Vagy azt jelenti, hogy rájössz, hogy szerelmes vagy valakibe, akit idáig, mit tudom én, kollégák voltatok, barátok, vagy még rájössz, hogy még mindig szereted azt az illetőt, mert mondjuk meglátod véletlenül a pumpán, vagy a drogériában, vagy kozmetikusnál, vagy a kávézóban valakivel, jó? Vagy besétáltok ugyanabban a helységbe lesztek, tök mindegy. Jó, itt elosztódik, mert tök mindegy, hogy most ismered, vagy nem ismered, rájössz, hogy te szereted azt az illetőt. És konkrétan én itt szerelmességet érzek, hogy te szerelmes vagy valakibe. Jó? Tehát ezzel így szembesülsz is közben, de te közben vannak közületek olyanok, akik tudjátok, tehát már vannak tapasztaltak, akikben, ha bizonyos érzéseket már elkezdtek elején érezni, tudjátok, hogy a vége az egy szerelem lesz, jó? Úgyhogy nem lesz ez meglepő hír, ne aggódjatok, de lesz itt közületek olyan nyilas, akinek hát igen lesz, mert nem merted ezt kimondani, vagy kiejteni, és most a lap neked azt mondja, hogy igen, rájössz, hogy szerelmes vagy valójában. Tehát ezt így ki fogod jelenteni, tudatosul ez benned, és bemered vallani. És ha nem, akkor be kellene merned vallani, úgyhogy mondd szépen ki, jó? És olyankor így megváltozik egy kicsit valami, mint hogyha benned. Mintha felvállalod az érzéseid, mered felvállalni. Ne aggódj csak magad előtt, nem kell ahhoz elmenned hozzám és elmondani neki. Most nem arról a fajta szituációról beszélek, meg van szó, jó? Hanem itt magadba, és akár hangosan kiejted. Nyugodtan itt lehetsz egyedül, de amik háborzongottak, vagy hogy mondjam ki, az érzelmeid, tehát össze-vissza így, mindenféle érdekes dolgokat érezhettél, most rájössz, hogy ennek ez az előjele volt. És valójában, ha összerakod a dolgot, összeáll a kép,
és valójában te szereted az illetőt. Jó? Már úgy összeállt. Mostanra összeáll a kép végre neked. És javasolt, hogy be is vállalt fel magad előtt. Az egy olyan kezdeti lépés valamire, vagy valamivel kapcsolatosan. De egyelőre csak ennyi, úgyhogy rólad van szó lényegében, és merni ezt így kiadni, kimutatni, kimondani. Ja? Először nálad kezdődik. Ha már te megmerted tenni, akkor lehet, hogy neked már eljött az ideje a következő lépésre. Hogy mondjuk tudatod is, vagy tudatod? Igen, azt hiszem, jól mondom, tudatod a másikkal, vagy mással, vagy elmered mondani a barátodnak, vagy a legjobb barátnődnek, vagy a, mit tudom én, kidnek, exednek. Jó? Itt mondjuk rá, hát ha külön vagy valakivel kapcsolatosan, és most így például hirtelen megjelenne, de így távolról, akkor így tudatosítod magadban, hogy hát én még őt mindig szerettem, nem engedtem, mert nem tudtam elengedni. Ezek szerint. Jó? Ezt be kell neked magadnak vallani. Mondjuk rá, ha olyan lesz a szituáció, itt már mondjuk látok valakinél olyant, hogy tényleg, ha leültök kávézni, vagy olyan dolgokat elkezd a másik mondani, hogy jaj, nem felejtett el a stílus, meg mit tudom én, akkor nyugodtan merheted elmondani, hogy még te sem vagy túl rajta, még valójában még szereted. És vannak dolgok, amik talán meg úgy is maradnak. Nem akarsz tőle semmit, nem ugrasz a nyakába, meg elkezded őt hívni, meg mit tudom én mit, csak ennyi. Tudatni. Ennyi untig elég. És akár felállsz és elsétálsz, hogyha olyan a szitu, vagy az a másik hápogni fog, vagy nem fog tudni válaszolni. Egyszerűen nem kell, hogy a másik válaszoljon, nem kell a másik reakciója, a te reakciódról van szó. De mondom, itt a helyzettől függ. Jó? Nagyon sokan még nem lesztek olyan stádiumban, mert még ki se tudjátok mondani, még rá se jöttetek, mit is éreztek valójában valaki irányába. Jó, még mi van itt a nyilasnak akkor, ezzel kapcsolatosan? Mivel fog még itt szembenézni? Vagy szembesülni? Most nem tudom már, mit kérdeztünk. Látod ma megint csak. Hogy te teljesen belezúgtál valakibe. De ezt nem akarod, vagy nem fogod merni, vagy idáig nem merted bevállalni, elmondani. Meg sokan itt közületek pihentetek. Tehát nem voltatok együtt, az az egyik. A másik dolog pedig saját magatok nagyon sokáig tartott, mire erre rájöttetek. És most be fog bizonyulni, hogy tényleg érzel, és hogy mit érzel. Ja? Hát, hogy lényegében ennyi lenne. Eléggé gyors és rövid üzenet, mert annyira nyilvánvaló, hogy ez csak egy ilyen pillantás is lehet nektek, jó? Úgyhogy szerencsére nem olyan szörnyű, meg nem súlyos dolgokról van szó, meg nem olyan hosszadalmas, meg ilyen lelki mélységek, meg ilyen traumatikus, nem tudom mik, jó? Meg lehet, hogy már itt az illetőnek van párja, azért sem akarsz, vagy akartál, jó? Meg lehet, de attól még szabadon szerethet bárkit, nem? Szabadon elmondhatod neki például. Jó, hát nyilván nem nagyon szép dolog lenne, hogyha épp ott mellette állna. Jó, hát azok a reakciók érdekesek lehetnek, de hát most érted? Na, az nem jó alkalom, akkor azt akarom mondani, hogy itt, amit mondtam, tényleg megfelelő alkalom fogod érezni, de egy ilyen például, vagy ha bemutassa neked a mennyasszonyát, vagy a új szerelmét, vagy bemutassa neked a új feleségét, vagy férjét, ugye, hát akkor nem tudom, hogy épp akkor kellene neki mondani ilyent, jó? Itt inkább csak olyan, hogy látod távolról, nem fogod elmondani, de te magadnak bemered vállalod az érzéseid, és kimondod, hogy hát én még őt tényleg még mindig szeretem. És minthogyha egy kicsit így ilyen szomorú leszel, de mintha megnyugszik valami belsőd. Meg fog nyugodni, és ilyen valami stresszes, vagy furcsa érzések, ami nem kellemesek, így lepotyog rólad, és ilyen
fellélegzel. És már csak azért is megéri ez az egész, ezt megtenned. Tehát nyilván azért fog történni, azért van itt egy ilyen szitu előtted, hogy ezt eredményezze benned, mert te vagy a fontos, te vagy a fő, és a belsőd. Na, úgyhogy ennyi lenne a nyilasnak. Iszunk egyet. Na, még egy kis szünet, lejjebb rakom a zenét. Valahogy ez tegnap nyugtatott, ahogy elkezdtük a zenét, vagyis hogy ezt a vetést, és most meg valahogy irritál. Nem tudom miért. Vagyis olyan zavaró, igen. Vagy már hangos, tudod, én átrakom. Mert valami nekem nem stimmel. Jó van, ez azt hiszem ugyanolyan. És nagyon hangos, akkor átrakom még egyszer. No, ez már jobb, kicsit nyugszik az agyam. Jó, akkor... Bak. Igen, te vagy az. Na, nézzük. Tehát a bakcsillagjegy, miben néz szembe jelenleg, vagy így közeljövő, jó? Mit lehet, mit kell erről tudni a baknak? Mivel néz szembe a bakcsillagjegy? Most jelenleg, na igen, vagy ami előtte van. Unomasan elrepült. Majdnem belerepült a dzsuszomba, úgyhogy az pedig ilyen nagyon jó, cukros eredmény. És ilyen bájos lötty. Hát, hogy mondjam. Kicsit olyan, mintha várna rád valami, vagy valami vágy. Ez vágy is lehetne, de ez ilyen valami kellemes megélés, valami euforikus érzés, és ilyen akár felhatalmazott érzés is, valami gyönyörűség. Hát nézd, lehet az valami fajta érdekes testi dolog, ha már, jaj, tényleg megint a meztelen lapok, akkor muszáj lesz 18-ra raknom, mert megint még mindig micsoda alattál a ilyen lapok miatt a YouTube-on. Ezt valamivel takarjuk le. Na, itt letörött valami a ablakomról, úgyhogy tessék. Lefejelem egy kicsit. No, nem tudni, tehát, hogy most jelenleg miben fürdesz. Jó? Milyen energiákban és nehézségek szintjén hol jársz. Tehát mekkorák azok a nehézségek, de minthogyha nem csak, hogy vége valaminek az életedbe, hanem annak az időszaknak, amit előtte megéltél, meg lehet, hogy még most is egy picit benne vagy, fürdesz benne, most át leszel dobva egy finom juice-ba. Tehát egy finom juice-ba fogsz itt lebegni, lötyögni, úszkálni. Jó? Hogy is lehetne ezt egy picit emberi nyelvre fordítani, ugye? Ez egy olyan megélés, vagy megélések, hogy egyszerűen valahogy így akár csodákra képes. Jó? Egy olyan boldogság akár megélése, egy olyan kívánság teljesülhet, de nem az a fajta kívánság, hogy valóra válik neked valami, és így felragyog a szemed, de aztán majd az egyszer kihűl, hanem itt valami nagyon-nagyon jó dologban lesz részed. És ez feltölt, meg nagyobbít, így is mondhatom, ragyogóbbá tesz. Jó, ez egy kúra is lehet, ami miatt ilyen, hát egy hetes, akár, vagy egy hétvégei, de annyi
annyi cucmókot itt rádobnak, meg megmasszíroznak, meg megsimogatnak, meg Isten tudja még mindenen fogsz keresztül menni, hogy úgy fogod magad érezni, mint egy királynő, és utána, vagy egy császárnő, és utána, amikor innen távozol, úgymond, akkor sem távozol, mert nem vagy belőle kidobva, hanem még utána is akkora utánhatásokban fogsz részesülni, hogy mintha lebegnél, mintha ragyognál, mintha elolvadnál. Jó? Ezért mondtam ezt, hogy valakinek kb. Olyan kívánsági rész is ilyent okozhat, de általában, ha kívánunk valamit, és az teljesül, az ilyen hirteleni, euforikus, nem tudom mi, aztán ilyen pottyan. Tudod, hogy hirtelen megkapod a nem tudom, PlayStation-ödet, és aztán egy kicsit játszol vele, meg jól érzed magad, de aztán elfelejted, azt sem tudod, hogy létezik. És ez pedig ilyen, ez nem olyan, amit el lehet felejteni. Tehát mindig marad benned valami dolog, ami már örök és állandó lesz. Jó, tehát elképzelheted, hogy itt az a juice-om, meg is mutatom, így néz ki, gyönyörű, ragyogó, erős színű, és ha most belemártanám ezt a lapot, megfürdik benne a lapom, akkor szerinted milyen színűvé válik? Tök mindegy, hogy én megszárítom, ki akarnám mosni, akkor nyilván tönkretenném, nem fogom kimosni. Így úgy szárítgatom, fújom, leszívom, lenyalom, tök mindegy, mit csinálok vele, akkor is narancsárga marad. Tehát olyan színű marad, és szerintem még olyan illatú is lesz, még olyan íze is lesz, mint a juice-nak. Jó? Úgyhogy azt akartam vele mondani, hogy az a lap az már olyan marad. Magába szívta, magába cuppantotta. Úgyhogy valami ilyesmi megélés vár rád. Hogy lehet, hogy maga a megélés egy éjszaka, ugye, például, ha mesztelenségről beszélünk, de az olyan csodás valamivel téged megtölt, hogy az már a tiéd lesz, és az benned lesz, és az viszed tovább. Jó? Példát is mondhatok, hogy egy gyönyörű szeretkezés is lehet valakinek teljes szívből, szeretetből, szerelemből, mindenségből. Jó? Ez egy ilyen, akár egy éjszakai dolog, vagy egy, mit tudom én, ilyenfajta ismeretlennel akár való találkozás is megtörténik, egy kirándulás vele, jó? Aztán ki tudja, talán már nem is lássátok egymást, de a következő dolog meg, például, ha ilyen történik, mi marad benned egy ilyen után? És mit fogsz cipelni? Hát a gyermeket, ugye? Így is le lehet akkor ezt fordítani. Jó, tehát itt aztán nyilván nem tudom, mennyien fogjátok megnézni, ez nem azt jelenti, hogy most mindegyiknek gyereke lesz, jó? Ez egy példa, mert nem mindenkinek az a testi dologról van itt szó. Jó, valakinek egy olyan kirándulás, hogy az felejthetetlen, és nem azért, mert meghalsz utána, hanem mert úristen, wow, jó? Vagy ott maradsz lakni akár, jó? Tök mindegy, akármi lehet. Vagy egy olyan örökség, hogy egyszerűen hát egy kastélyba kötsz ki, és ott is maradsz, vagy nem tudom, lehet itt bármi, ami olyan hozzád való, olyan, nem mondom, hogy kiérdemelt, megérdemelt, de akár azt is mondhatom, hogy nem akartad, de pont ezért érdemled meg, vagy pont azért kapod meg, kapsz itt valamit meg, no, értitek? Most egy ilyenfajta eredményt várhatsz magad számára. A következő dolog még, ami itt úgymond véget ér neked itt valami. Valaminek le fog járni az ideje, vagy valakinek. És ezzel kell majd szembenézned, hogy tényleg elmúlt valami. Tényleg itt lejárt valaminek az ideje, és hogy vége. Hogy elérkeztél az egyik utad végére. De nem szomorúságot érzek, mármint szomorúság ott lehet, de nem az a sötét, haláli energiát, hanem ilyen váltást. Maradnak ezek a szép, csodás, szivárvány színek. Csak tudatosítani kell benned, hogy már nem ugyanazt a kört viszed,
hanem egy bizonyos kör már bezárult, egy bizonyos fajta viselkedés, egy mintának már vége, szakasznak, és most belépsz egy újba, és amiben belépsz, hát az olyan dzsúszos színű lesz, jó? Lehet, hogy idáig egy ilyen vízbe sétikáltál, most pedig kicsit finomabb lögybe fogsz lépkedni. Jó? Tehát ott is történnek valami fajta változások. Nem tudni pontosan, hogy milyenek, de ez kinézhet úgy is, hogy sokkal több jót fogsz tapasztalni. Sokkal több boldogságot fogsz megélni. Lehet, hogy már így is voltak repkedek, érzések, de most olyanokban repkedhetsz, meg lehet majd részed, ami nem is gondoltad, hogy lesz egyáltalán részed. De pont azért fogod őket megérdemelni, meg kiérdemelted azzal, hogy valójában nem is vágytál olyanra, hogy egyszerűen úristen, de mekkora bőségbe például éj. No, hát ez azzal rezonál, akiben ez benne van. Jó? Vagy hogy jaj, születésem óta én sose kívántam, hogy mit tudom én, ez legyen, vagy amaz legyen, vagy ilyen pénzes legyek, és ami igaz érzés, és ez tényleg igaz lenne, na az fog valóra válni. Tehát olyasmibe fogsz most belelépni. Csak is azért, mert ott volt benned ez az érzés ezzel kapcsolatosan. És így lehetne kimutatni azt, hogy lehetsz boldogabb, hogy történhetnek veled csodák, hogy lehetsz olyan társaságban, ami teljesen más, mint amit te éltél, és pontosan azért, hogy rágyere, hogy sokkal jobbak is léteznek, sokkal másabbak is lehetnek, sokkal boldogabb is képes tudsz lenni, olyan érzelmeket, gyönyörűségeket is kiprodukálhatsz, amit azt hitted, hogy olyan nem is létezik, vagy csak filmekben vagy te olyan nem is fogsz soha megélni, és megfogod. Jó? Tehát ez egy ilyen érdekes, hát ilyen érdekesség. Nem is tudom hova sorolni, mit is mondani, de ilyen szép, mesés. No? De csak olyanokban, akikben eszük ágába sem meg, hogy hát dehogy lehet ott olyan benne, hogy ilyent, én nem. Na és pont te leszel az, aki ezt megkapja. Jó? Hát aki nem, az valójában valami önzőség azért ott volt benned, vagy valami olyan, mit tudom én, érted? Sötét szándék, vagy ragaszkodáskép, vagy egy trauma, vagy egy sebből való valami kívánságod, ilyenek nem fognak teljesülni, mert ezek máshoz vannak kötve. Jó, más energetikából származnának. Úgyhogy ennyi lenne lényegében. Mármint ez a rész. Nem kell megijedni, még folytatom. Jó, akkor a vakcsillagjegynek inkább úgy mondom, hogy mivel néz szembe a vakcsillagjegy. Ó, hát látod-e? A kívánságok, amit akarsz, amit tapasztalsz. Itten ilyen fordulat is. Ó, szeretök. Hát mit mondtam? Tehát valamit fog változni. Ó, lehet, hogy eljött a szerelem ideje. És idáig nem tudom, hát nem éppen ilyen életstílust éltél. Lehet, hogy idáig valaki, hát nevezzük ezt, jó, itt mondjuk szavonnal is kinézhet, de itt hátul az a sivatag. Jó? Tehát, hát ami mondjuk rá, például a szerelemről beszélünk, a szerelmi életed az romokban hevert, jó, ilyenekben inkább, meg ilyenekben, meg ilyenekben. Jó, úgyhogy azt úgy mondják erre, hogy felejtsd el. De, már elrepültek a lapjaim. De olyan, mintha most befejeződik neked egy olyan korszak, ahol te voltál, és az a sivatag. És belekerülsz például a dzsungelbe. És mi van a dzsungelbe? Többen vannak. És ki van ott? Hát a Tarzan. Jó? Példát mondok. Hát mit akarsz, lehet, hogy... Na, érted. Úgyhogy kb. Így képzeld el. Mert itt is... hát itt is látni. Itt voltál
part másik oldalán, ahol sivatag van, nevezzük úgy, amúgy nem is biztos, hogy az a neve, mert hát kanyonok vannak, meg mit tudom én mik, de tudod mi? Sivatag, jó? Itt voltál-e? Most meg átkerültél ide, ahol zöld van, hát nyilván dzsungelt mondtam, az is zöldből áll, de lehet, hogy az nem akkora. Minden esetre ott van az a dzsungeli rész, tehát te átpártolsz, vagy hogy mondjam, és most ezen a területen kezdődik el egy új életciklusod, jó? Ahol tényleg teljesen más a világ. Ez lehet külföldöt is, ez lehet egy olyan, de csak simán ugyanott vagy, és ez annyira minden megmásul, hogy azt se tudod, hogy ilyen van, vagy létezik, vagy megélheted, vagy megtapasztalhatod egyáltalán, vagy hogy létezik olyan, főleg a te világodban. Jó, úgyhogy megtörténhet úgy is, hogy a te világodban ez fog teljesen megváltozni, ott minden körülötted, és ez kinézhet úgy is, hogy helyszínt változtatsz, szószoros értelmében, és azért fogott minden, mert ottani emberek más a mentalitásuk, több lélektársal ott tudsz találkozni, ahol barátságokat tudsz kialakítani, ahol többen lesztek hirtelen, ahol szerelemre találsz, vagy az igazira egyenesen, és nem kell itt keresgélni, meg stb., hanem egy megfelelő ember jön éppen. Jó, úgyhogy kicsit olyan, mintha idáig rossz helyen voltál, nem épp a megfelelő helyen, meg megfelelő társaságban, de annak megvolt a saját feladata, a saját értelme, és most az befejeződik, és most jön az a valódi, ahol jön az a valódi. Jó. Jön az, ahol például lenned kellene, vagy amit már régen kellene tapasztalnod, amit mások is tapasztalnak. Egy ilyen váltás, korszakváltás is akár, helyszínváltás, vagy a megélésekben való váltás. Oké? De radikális. Azért olyan, mintha hirtelen spanyolba kötnél ki, jó? Vagy mondom, hogy sivatagból hirtelen dzsungel, és akkor az mit jelent? Te már megtanultál a sivatagban élni, tudod, hogy mit, hogy kell csinálni, tudsz mindent, jó? És ott volt inkább arról volt híres, hogy inkább kevesebb. Emberből meg csak te voltál talán, fele tudja. És akkor megtanultál bizonyos törvényeket, igazodás, mivel, kivel, hogy kommunikálni, stb. Égbolt, ugye? És most meg, hogyha ott a dzsungel, ott teljesen más törvények vannak. Tehát azért nem mondom, hogy könnyű lesz, de ja, érted. Úgyhogy az azért minden jár valamivel, de végre, hogy jó helyen fogsz kikötni, végre a helyedre kerülsz, mert már eleve dzsungelesnek kellene lenned, ott a Jane, vagy nem tudom mi volt a neve, és a Tarzanoddal, jó? Mondjuk rá, így is mondhatom, ennyi. Hát nem tudom, kíváncsi vagyok, ez hogy fog nektek megmutatkozni, esetleg így praxban ez hogy néz ki, mondom, költözés is lehet, egy teljesen más világzébe kerülhettek, de az adottban is teljesen ott lehet a két világ, látod? Ez volt mondjuk az a szavannai, úgy most sivatagi világ, itt meg az a zöld, még a fajok is mások, úgymond, és te, ha ide tartozó vagy, itt voltál, logikus, hogy itt nem találtál párt, meg megfelelő embertársakat, meg barátokat, mert egyszerűen nem a te világod, egyszerűen az a közeg ott nem megfelelő ilyenekre. És most belekerülsz olyanba, össze tudod tenni a kettőt, ahol tudsz végre ezekkel találkozni, mert te is olyan vagy, csak egyszerűen máshonnan. Tehát nem kell attól még a helyszínt megváltoztatni. Tehát valakinek az lesz, és valakinek a komplet megváltoztatása. Ja, úgyhogy így is el lehet érni, meg úgy is csak kinek mi van megírva. Jó, na, hát ennyi lenne, úgyhogy ki lett egy kicsit jobban bővítve. Ne aggódj, mert ez a lap itt tudja, mit hogy kell elintézni, és az el lesz rendezve. Te neked sem nagyon lesz beleszólásod, hogy tetszik neked, ez igent akarsz mondani? Nem, sok be a szád, én majd oda teszlek, ahova tartozol.
Jó, úgyhogy itt lejárt valaminek a ideje nálad, és most a helyedre kerülsz, vagy egy olyan helyre kerülsz, ahol sokkal jobban fogod magad érezni, ahol otthoniasabb lesz, és lényegében úgy fogod magad érezni, hogy hazatértél, vagy végre én is ezt élhettem. Hol volt ez korábban hamarabb? Jó, ilyen érzések. Úgyhogy gratulálok, ez nagyon szép. Ennyi lenne, szia! Na, mondjuk rá. Akkor most a vízönt, ugye? Na vízönt, mivel néz szembe a vízöntő csillagjegy, aki itt van köztünk? Mit kell erről tudnia? Mivel fog itt szembesülni? Mivel néz szembe? Jelenleg, vagy napokban? Közeliben? Ups. Itt kettő felé egy picit átugrik, mert valakinek az időt itt érzem, valakinek emitt. Úgyhogy két módon fogom mondani. Valaki csak rá fog jönni, hogy valójában mit tenné őt boldoggá, és lesznek olyanok közületek, akik már tapasztalni fogjátok, mert már tudjátok. Jó? Hát nyilván annyi. Tehát itt van számotokra az a bizonyos kelyhek 10-es, jó? Nem kell, hogy konkrétan a sztoriddal az életed így nézzen ki, ahogy a képen van. Mert nem biztos, hogy mindenkinek ez a fajta kép fogja azt a fajta boldogságot, meg úgymond a kívánságát, meg úgymond a lelkét így beteljesíteni, jó? De valakinek lehet ez konkrét kép, valakinek, csak mondom, az az érzés az. Jó? És kicsit olyan, hogy ezzel majd nézel itt szembe, hogy mit is akarsz megélni, mit is akarsz tapasztalni, hogy is akarod, hogy kinézzen az életed, akár valakivel, akár valaki nélkül, és ha valakivel, akkor azzal hogyan. Jó, tehát egy kicsit így előre tekinteni. És akik már ezen túl vannak, tehát ezt már megtették, azt is látom, hogy ők meg már a realizációban vannak, ennek a realizációján mennek keresztül. Ők már kaptak jelet, hogyan tudnának ezt hogyan tudnának, hogy mit csináljanak, akkor így mondom. Jó, mert én úgy érzem, jó, hogy akiknek ez ott van az életükben, vagy úgymond a orruk előtt, ti már hamarabb kaptatok megérzéseket, infókat, jeleket, hogy mit tegyetek, hogy például valóra váljon, hogyan is tudnátok elérni, hogy tényleg úgy sikerüljön, ahogy ne szóljon bele senki, meg semmi, meg semmilyen fajta energetika, stb. És senki sehogy szóljon közétek, meg akkor, hogyha már gyerekről is van szó, egészséges test, a két test tud így egyesülni, és tudnának így szaporodni. Jó? Úgyhogy itt már van mindenféle stádium. És kicsit ez fog titeket így lekötni. Ezt fogjátok magatok előtt így lebegtetni, hogy úgymond konkrétan ez lesz a szemetek előtt, akár ez a kép. Jó? És mondom, valakik előtt pedig ennek a létrehozása azon fog járni az ész. Mivel néz szembe a vízöntől? Nézd csak meg. Itt tényleg ezen a lapon is, meg ezen is olyan fajta
szórakozás, üdülés, olyan, mintha itt tényleg valaki készülődne valami, akár házasságra, akár valami ilyen, nem is tudom milyen összejövetelre, ahol látható többen vattok, itt is többen vattok, és hogy ünnepeltek. Itt az ünneplésről. Ha például a házasság, ugye ott is az a ünneplés. Na, ennek a szervezése, ezen átmenni, kik legyenek azok nem tudom magyarul, hogy mondják, de akik a nő mellett állnak. Azt hiszem, hogy a férfiaknak is van, hogy aki meg a férfi mellett áll, ugye, nem tudom hányan lehetnek. Hát itt mondjuk 3-an vannak, de hogyha van több barátnő, akkor ott el lehet gondolkodni, hát melyik legyen az. Tudod, melyik álljon melletted. Az a, nem tudom mi az magyarul, de ilyen más ruhái vannak, mint mondjuk a többi embernek. Tehát oltár mellett legközelebb állnak hozzád. Na mi lehet ez magyarul? Azt hiszem még nem is hallottam, mert nem is foglalkoztam ilyennel. Csak a saját nyelvemen tudom. Se baj, biztos tudjátok, jó? Úgyhogy... Koszorúlány? Vagy ezt valami paposdival keverem össze? Nem tudom, na mindegy. Úgyhogy... mint hogy ház körül itt forog valamitek. Valakinek, ami a házasságot illeti, valakinek pedig nem kell ahhoz házasnak lenni, jó, hogy nem a házasságról van szó, de összejövetel, vagy a család összegyűlik, jó, tök mindegy, hogy mi miatt, és itt valamilyen, ezek lehet parti, ezek lehetnek nagyon közeli barátok, vagy kapcsolatok, vagy úgymond rokonok. Szülinapok is lehetnek, de itt valami nagyobbat érzékelek, hogy hát nem csak szülinap, sima szülinapról van szó. Jó? Valami nagyobbnak az ünneplése. És nyilván valami komolynak, csak nem csak olyan, hogy leülünk sörözni. Jó, az csáma, jövő héten vagy jövő hónapban találkozunk. Nem. Valami mélyebb értelem van mögötte. Valami ünneplés, valaminek a ünneplése, vagy valakinek, valaminek az eljövetele. Jó, még az is meg lehet. Ez lehet születés is, ez lehet, hogy megérkezik végre a partnered az életedbe. Példát mondok, kinek mi lesz. Vagy tényleg végre, nem tudom, összeül a család, és nagyon nem voltatok együtt. Unoka akár, jó? De valami fontosnak a megünneplése. De hát, mivel nézel szembe? Hát az, hogy ez nem csak úgy fog történni, valami kijelentés lesz itt, valami mélyebb, amit mondtam, és azzal a dologgal fogsz te szembesülni, meg szembenézni. De csak így fog kinézni külsőleg. Mi van itt még a vízöntőnek? Mivel néz majd szembe? Vagy mivel szembesül? Jelen energiákat kérném. Mert kicsit már itt kúszik az idő máshova. Nagyon sok lap kijött, de ahogy itt láthatod, megmutatom, hogy ez itt a fő. Jó, a többit elrakom. Még esetleg meglessem ezt. Mondom én, hát valakinek tényleg a házasság. Valakinek a... összeházasodás.
Nézd meg, itt meg a 10-es, itt is mind a házasság, hogy összementek, és akkor itt meg vár a többi. Hát meg a családi rokonság összejövetel. Hát valami ilyen. Meg lehet, hogy itt végre találkozol a valódi családoddal. Ja? És meglátod, hogy valójában mekkora rokonságod. Tehát lehet, hogy idáig egyedül éltél, egyedül voltál, vagy kirekesztve, és valahogy így befogad a család, vagy ilyen érzést fogsz itt tapasztalni, megismersz valakiket, akiket, például távoli rokonokat, összeültök. Tehát hirtelen nem leszel egyedül. És ez mentálisan is, lelkileg nagyon sokat fog segíteni, és nagyon sokat az nem jön össze, mert azt akartam mondani, hogy sokat épül, vagy épít a szíveden, de azt nem tudom, mit jelent. Inkább így mondanám, hogy ez építeni fogja a szíved. És nem is inkább építeni, hanem inkább tölteni, ha már egyszer. Ugye erről van szó, tölteni, mert hát mennyi kehely, tehát tölteni, és feltölt. Jó? Szíved, lelked, mindenséged, és ilyen, hát ilyen, mint amikor kisüt a nap, és ilyen kellemesen érzed magad benne. No, hát kb. Így érez, így képzeld el, ahogy érezni fogod magad. Egy elveszett valaki vagy valami is előkerülhet. Jó, így is valakinek ilyen is lehet. Hát a szerencsekerék. Neked is. Soknak most kijött a szerencsekerék, hogy hirtelen így látod változás. Nem tudni, de hirtelen a semmiből most nagyon soknak olyan hirteleni változás fog történni. Nem tudom elképzelni én például személyesen az, hogy is történne meg. Csak úgy tudom ezt átadni szavakba, olyan, mintha hirtelen csodák történnek az emberek életébe. Jó? És hirtelen aztán ott találják magukat, hirtelen azt tapasztalják, amit évekig, vagy Isten tudja mióta vágynak rá, vagy egész életükben azt kívánják, a legbelső kívánságokból valamik teljesülnek, válnak valóra, de hirtelen ott találják magukat, ott kapják magukat, hogy de nem tudom, mint hogyha elrabolják a UFO-k, és felkeltik őket, nem tudom. Például valaki, ha azt akarja, akkor az igazi mellett, vagy valaki pedig a sok pénz közt, jó? Vagy valaki pedig utazik a sárkányon, ami minden kívánsága az volt. Na, ne essünk túlzásba, de értitek, hogy egyszerűen, hát itt hápogni fogtok, meg tátogni, meg így pislogni, mindenki már, de ez ilyen kollektívan, akinek itt bejön ez a szerencsekerék, de azt is jelenti, hogy meg a világ, meg ilyenek, ez azt is jelenti, hogy hát nyilván nem csak pozitív dolgokat fogtok érezni, hanem azt fog majd eredményezni. Tehát először megérzi mindenki azt a váltást, azt a korszak lezárást, ami fájdalommal járhat, halállal járhat, hidegséggel járhat, elkülönüléssel, esővel, sötétséggel akár, és aztán így paf, mint hogyha így először ilyen sötét, aztán hirtelen ilyen világosság. Az egy kis sok is lesz először, jó? Már csak aztán, amikor már így kezdtek lépdesni abba a fénybe, mert túlságosan fényes, aztán egyre jobban érzitek magatokat, és így magatokévá teszitek, és végre egy lubickolok a fénybe, érzés. No, hát így képzelem el, de azt, hogy fogja megélni az illető, meg te, meg hogy fog az kinézni itt lent a földön, a saját életedben, azt majd mindenki maga fogja megtudni. Azt meg kell tapasztalni, aztán majd tudja meg az ember. Jó? Hogy az hogy is néz ki valóságban. Jó, úgyhogy kívánok ma a legjobbakat, és végre váljon valóra minden álmod. Szia, szia!
Na, még a halak, de először megiszunk. Még nem ittam meg a reggeli második kávémat. Azt le kell inni egy kis dzsósszal. Nem, hogy megfulladok közben. Na, legyen egy kis okom a WC-re, nem? A WC futásra. Na, amúgy nem szokom keverni, mert az a bajom aztán meg. Tehát halacskáim. Most ivattok az utolsóak, de se baj, mert már kétszer-háromszor is direkt úgy alakítottam a tagoknak, csillagjegyeknek, hogy ne a halak legyenek az utolsóak. Most hát így nyilvánosan, most utolsóak vagytok, de semmi baj, ott az idővonal, vagy mi az Isten, amit majd kiírok, és majd tessék szépen átkattintani rá. Jó? És lehet azonnal, az első leszel. Tehát a halak mivel fognak szembenézni, mint csillagjegy? Vagy mivel néznek szembe, így is lehetne mondani. Egy érdekes, akár elutasító viselkedéssel, vagy akár egy elutasító beszéd stílussal, egy emberrel. Jó? Ahogy veled viselkedik valaki, ahogy beszél veled az illető, ez lehet az anyád, ez lehet a szerelmed, ez lehet a szeretőd, ez lehet a testvéred, ez lehet a gyereked, ez lehet a barátod, ez lehet a barátnőd, ez lehet a főnököd. Fő az, hogy olyan, mintha piszkálják a szíved. Mintha azt érzem, hogy így fáj a szíved. Tehát nem idegen lesz számodra, tehát szereted ezt a szemét, hát valamilyen módon, van ott szeretet irányába, van ott kötődésed, és fájni fog, hogy te így látod, hogy így áll hozzád, vagy hogy úgy beszél veled. Vagy olyan stílust vesz fel. Jó? És ez neked fájni fog. És lehet, hogy az, hogy mivel is nézel szembe ezzel az emberrel, de ez inkább nő személy szerintem. A másik dolog meg az, hogy ez mögé majd látsz, akkor meglátod, hogy nem biztos, hogy rájössz, mert nem érzem, hogy nagyon ezen fogsz micsodálni, hogy miért is van akkor ilyen ember a közegedbe, az életedbe. Miért is nevezel valakit ilyen, például legjobb barátnak, ha valaki így beszél veled, vagy így viselkedik, vagy annyira lenéz, leértékel? Vagy miért foglalkozom még mindig az anyámmal, ha ő ilyen kegyetlen velem? Egyáltalán ez az ember most akkor jó ember, vagy rossz ember, vagy... Szembenézzel a szeretett személyednek a negatív viselkedésével lényegében, és lesznek olyan halak, akik tovább tudják ezt vinni, nem fognak itt megrekedni, hanem tovább viszitek azzal, hogy nem csak ott álltok meg, hogy vajon miért viselkedik így velem, hanem már ott fogtok tartani, hogy ha egy szeretett személy így viselkedik velem, akkor van-e értelme, hogy itt van egyáltalán mellettem. Oké? Okay? De ide kevesen fogtok eljutni, mert nagyon sok hal itt le fog hidolni. Nem még, hogy itt túltegye magát egy ilyenen, meg egy-kettő. Jó, tehát itt kicsit amott érzékelem, és nem mindenki fog már ennyire nem viszi tovább. Jó? Hoppá. Hát ott elég zavart fog okozni ez, nem még, hogy ilyeneken gondolkodj. De hála az égnek lesz azért olyan hal, aki azért fog gondolkodni, és elviszi ezt tovább is. Az igazság útjára. Na, és fog vele valamit kezdeni. Jó, mert sokan csak ott fogtok állni, és hagyjátok magatokat. Csak hápogtok, vagy így pislogtok, mint hal, igen, akváriumba. És nagyon kevés hal, amit mondtam, azért fog is tenni ezért majd lépéseket. Jó? Akinek már nem mondom, hogy nem szerepel, de akiben nem lesz erősen benne, meg nem lesz aktív most az a áldozatszerepi program. Jó.
meg a hasonló program. Meg hogy engem bántani lehet. A bántalmazás fajtai program, vagy a... De, hogy a áldozat, az elszenvedő, inkább azt mondom. Jó? Mivel néz szembe a halak? Nagyon sokan majd észreveszitek, hogy az fellázadtok, ilyen viselkedés, meg vagy konkrétan egy ilyen személy, ha mindig ott volt és szekált, akkor fellázadtok végre. Jó? És és amiben nem haladtatok, abban most olyan, mintha tehát nem tudtatok valamit megoldani, jó, ezzel a személlyel például, vagy ez körül, tehát van valami kapcsolódásod, jó, ami állt, vagy nem tudtál belőle kimászni, vagy csiki-csuki, vagy egyszerűen például vagy akasztott emberes jó kapcsolat, vagy kapcsolódás volt, vagy nem történt semmi, de nem tudtál elszakadni, stb. Tehát hagytad csak magad, tehát bántalmazó kapcsolatról is beszélhetünk, vagy házasságról, és itt olyan, mintha sikerül itt megtörnöd valamit. Valakinek az a házasság lesz, valakinek, hogy fellázad és feláll végre, valakinek, hogy tesz valamit, valakinek, hogy elhagyja azt a szemét végre, valakinek, hogy abba hagyja a például siránkozást, valakinek az úgy fog megmutatkozni, hogy kimászik abból áldozat szerepből, és nem ő lesz az áldozat. Nem is azt mondtam, hogy ő lesz akkor a bántalmazó, Isten ments. Jó? Nem éljük oda. Mert megeshet nálatok olyan, hogy ha ő terrorizált valaki, és én idáig hattam, most ha végre felállok, és ellene kiszállok, vagy kiállok, inkább nem kiszállok, inkább ki kellene szállni, látod? Kiállok, akkor én fogom most őt szekálni. Nem, ez nem így működik. Ne csinálj ilyesmit. Jó? Ez nem helyes út. Ez egy tanács, javaslat, bármi. Jó. Számodra. Jó. Úgyhogy itt tényleg sikerül egy régi önmagad, egy régi viselkedésed felül kerekedni. Tehát így felülírhatsz itt valamit ezzel a lappal. Már csak az is valakinek, hogy végre nemet mondasz. Valakinek már csak ez is egy egész olyan fog benned alakítani, mint mondjuk gladiátor, ha győz, és most mindenki ünnepli. Jó. Mivel néz szembe a halak? Na, majdnem. Mivel fog szembenézni a halak csillagjegy még itt? Mi van itt neki? Vagy jelenleg min megy keresztül. Na, kiegyenlíteni a számlákat, aha, befejez, meg nézd meg milyen lapok. Kiegyenlíteni a számlákat, végre áttérni a másra, jó? Végre megfordítani a sorsodat, jó? Kiszállni például az áldozatszerepből, kimászni egy ilyen kapcsolatból például, nem hagyni már magadat bántalmazni semmilyen módon, jó? Befejezted, te befejezted. Sok mindent te itt befejeztél, és meg is mutatod az eredményeket. Tehát már konkrét eredmények. Amit mondtam, valakinek beadni a vállást, végre otthagyni, becsapni az ajtót, kicserélni a zárat, kidobni a ruháit, és őt is. Konkrét lépések. Be fogod te ezt bebizonyítani és megmutatni, és akár úgy is, hogy nem te, már megint csak itt a részén, nem te fogod megmutatni másoknak, tehát nem te adod vissza, jó, felejtsd azt el. De már másik lapnál is kijött olyan, hogy te fogod egy szemet szemért, ne csináld. Mert nem te fogod itt kiosztani ezeket, hanem majd megtörténik, aminek meg kell, ne aggódj. Te magaddal foglalkozz és törődj. Jó?
gyűjtést is érzem itt. Mindenkinek, már megint olyan, hogy próbálod mindenkinek visszaadni, ami neki jár. Csak hogy te bele tudod keverni a bosszúdat, skorpiós energiáidat is érzékelem már valakinél, és akkor elviheted ezt a negatív irányba. Aztán csak a büntetés járna neked, úgyhogy hát azért mondom, hogy ne csináld. Itt inkább energetikailag gondolkodj, hogyan lehetne kiegyenlíteni. Jó? Például, ha idáig mindig valakinek bedöltél, és most egy nemmel húzol egy határt, akkor azt jelenti, hogy te már nem fogsz adni energiát, és ő nem fogja venni, lopni. Jó? Így is kinézhet, és így próbáld akkor látni. Hát lényegében ennyi lenne a halaknak. Kárpótlások is itt vannak neked ezen a 6-oson. Kárpótolva leszel, és te is fogsz akár segíteni másokon. Jó? Úgy képzelem el, hogy mint hogyha együttérzésed jelen lenne, ha tudod, ha van miből, akkor kárpótlasz, tehát segítesz valakin. Az ingyen is lehet, nem mondom, hogy osztogatod a pénzed, és neked sincs. Nem. De ha túlzott a sok például a pénzed, akkor belekerülhetsz egy olyan helyzetbe, ahol például ott az orvos, te is orvosnál, vagy ő is orvosnál, és például az illetőnek nem tudja kifizetni a egyszerű foghúzást, és te neked meg mondjuk van bőven, vagy most jött fizetésed, és van pluszban valami pénzed, akkor te kifizeted neki. Hát kb. Jó, valakinek így fog kinézni, de azért értitek, nem arról van itt szó, hogy szórjátok a pénzt. Tehát nem mindig ez a példa érmékről van szó, hogy értitek, hogy mit mondok. Hanem például lehet ott konkrét személyed, és idáig mondom, hogy kaptál valamit tőle, például ha pozitívat, jó, akkor most ezt itt kiegyenlíted, te is adsz neki pár pozitív dolgot. Most már. Jó, és akinek meg hát negatívat kaptál, annak mondom, nem javaslom, hogy te negatívat adj neki, de valahogy elintézed, valahogy intézd el. Jó, hogy visszaad neki. Vagy pont, hogy annyi, hogy már nem hagyod magad. Itt rá kell jönnöd magadnak, de nem szabad a rossz útra térned. Mert negatívat ne adj vissza senkinek, csak nem tudom itt konkrétan bizonyos szituációkban, hogy mit is tehetnél. Mert ők majd visszakapják, ne aggódj. És hát itt olyan, hogy próbáld elvágni minden köteléket azzal az emberrel, elküldeni a jobbodos fenébe, és minél messzebbre, távolabbra. Ilyen no contact, tiltás, féleség is szokott sikerülni és segíteni. Elköltözés akár, jó? Valami ilyen fontos, hát az érmék azt is mutathassa, ugye? Még költözést akár, elkülönülés, kizárást, bezárást. Jó? Az nem azt jelenti, hogy másiknak szétrúgom az arcát, mert az jár neked, mert te is elébb rúgtostál. Na, így akartam, hogy kb. Megmutassam, hogy mi is tartozhat azért oda, az nélkül, hogy valakit fejbe rúgja. Jó? Ja, úgyhogy ennyi lenne, remélem, hogy akkor minden tiszta, ül, és érthető volt. Sziasztok!